Sziasztok, ez itt a Párásító Podcast, én pedig Charlie vagyok. Aki ma velem van... Ficsor Zoltán, azaz Fifika. És Kiskó Krisztián, alias Mujó. És kezdjük rögtön közérdekűvel. Kaptunk egy levelet valakitől, ezt most felolvasnánk, nem lesz hosszú. Az a nagy helyzet, hogy egyre többször és több helyen feledkezünk meg arról, mi is hajtja a mi kis gőzképző játékszereinket. A Föld egyik legdurvább energiaforrásával melegítjük az E-likvidünket, ami egészen addig jó, amíg túl nem terheljük, vagy újat nem húzunk vele. Elhiszem, hogy roppant kecsegtető ötlet az egyre nagyobb teljesítményen gőzölés, de ez nem azt jelenti, hogy veszélyes határokon túl kellene ezt a sportot űzni. A helyzet az, hogy manapság keringenek mindenféle táblázatok, amikben adott típusú akkumulátorokhoz megadják az elméleti maximális terhelést. Ez azonban nem azt jelenti, hogy nekünk feltétlenül le kell mennünk arra az értékre, főleg azért, mert nem tudhatjuk, ki készítette a számításokat. Sajnos, aki mostanság ilyen táblázatok gyártása nagyal, feltehetőleg maga is a borotva élen táncolók családját gyarapítja, ami csak egy valamire utal. Nincs tisztában a kockázattal. A módgyűjteményembe lemerném fogadni, hogy ezek az értékek semmilyen biztonsági tényezőt nem tartalmaznak, nem számolnak mással, csak az aksi belső ellenállásával. Ez nagyjából olyan, mintha felültetnénk egy 200 kilós embert egy gyerekbiciklire, és ha nem rogy össze alatt a 10 másodperc alatt, akkor elindítjuk egy Balaton körüli versenyen. Egy szóval és tömören, nélkülöz minden észszerűséget. Sajnos nap mint nap belefutok olyanokba, akik a táblázatban szereplő értékek alapján például 0,08 századommal próbálkoznak. Nagyon élvezik, hogy a telefonjukon lévő tévedhetetlen Vapor alkalmazás azt mondja nekik, igen komám, 170 watt tolja az arcodba a gőzt. A valóság ennél sokkal szánalmasabb és tudományosan alátámasztható. Örüljön mindenki, aki 20 watt fölé tud menni. A csodamehányával hiába hiszi, hogy minimum a 6-szorosával fűt. Az, hogy átveri az ilyen ember magát, az a legkisebb baj. A nagyobbik baj az, hogy tükörjégen nyomja a gázt nyári gumikon. Aki 0,3 ohm alatt dolgozik, csak a szerencséjének köszönheti, hogy még vannak ujjai. Teljesen biztonságban csak 1 ohm felett lehetünk. A lítium-ion és a lítium-polimer ugyanis nem játék. Hiába látni nagyokosok videóit, ahogy egy darab dróttal rövid zárba teszik az aksit, majd pedig örömködnek, hogy jé, hát ez túlélte. Nagyon sok tényező nem stimmel ezeken a videókon. A rövid zárnak használt anyagok összetétele mérete, az érintkezés, az akku ismeretének hiánya, hogy csak párat említsek. Senki ne gondolja, hogy nem robbanhattak volna fel egy szempillantás alatt. Azért, mert nem hallunk elég ilyen balesetről, az nem azt jelenti, hogy az egész szubóm ellenesség felesleges pánikkeltés. A fentebb hozott hasonlatok, a kövér fickó a biciklén és a jeges úton száguldozás elég arányos példái ennek, és ezt jobb, ha mindenki elhiszi. A lítium akkumulátor, legyen az bármilyen, 3 külső hatásra tud veszélyessé válni. 1. Külső hőforrás, tűz, nyáron a szélvédő mögött, stb. 2. Mechanikai sérülés, ütés okozta erős horpadás, tükkel vagy szögekkel való böködés. 3. Elektrokémiai túlterhelés, rövid zár vagy túltöltés. Az általunk használt cellák nem azért vannak fémhüvelyben, mert olcsó az acél, hanem mert különösen érzékenyek a külső behatásokra. A belsőjükben hártyányi vékonyságú elektródák és szigetelők vannak feltekercselve. Nem kell atomfizikusnak lenni, hogy belássuk, ilyen vékony dolgok könnyen sérülnek. És a sérülnek, akármelyik okozta is a fenti 3 közül, vége a mókának, és az csak a jobbik eset, ha beterít minket a forró elektrolit. Na, ez a levél, ez nem véletlen született egyébként, mert elindult egy házi home videó, amit direkt nem fogunk belinkelni, hogy nehogy valaki ezen felbátorodjon. És erre indult meg egy ilyen komment cunami a fórumon is, illetve mindenféle Facebookos csoportokban. Úgyhogy én azt szeretném most, hogy hívjuk be azt, aki ezt elküldte, és aztán beszélgessünk egy picit vele.
És itt is van. Bemutatkoznál nekünk? Blacky vagyok, és tessék észrejátszani, mert elveszem. Szevasz, Blacky! Tömören és röviden. Sziasztok! Halli-hó! Üdv megint köztünk! Jó újra itt lenni. Ennek igazán örülünk. Sajnos az apropójának nem. Igen, pont ezt akartam mondani. Kár, hogy az apropója az ilyen sajnálatos esetből adódik. Igen, roppant felhúztam magam, amikor megláttam azt a videót, és a készítője nem nagyon értette, hogy mi a problémám ezzel az egésszel, de ti is nagyon jól tudjátok, hogy sziasztok, Johnny Knoxville vagyok, és ez itt a Jackass. Ennek ellenére, hogy ugye a filmek elején ott van a figyelmeztetés, ne próbáld ki otthon, ne csináld, ezek profi kaszkadőrök. Rengeteg olyan YouTube-os videó van, ahol hülye gyerekek próbálnak ordinári, hatalmas lejtőkről, bevásárlókocsival reguligázni, meg háztetőkről, gördeszkával, minden figyelmeztetés ellenére. Itt meg ráadásul az egésznek a végkicsengése az volt, hogy hát nem is esett olyan sokat a volt. Ebből az egyszerű user mit fog leszűrni? Azt, hogy ja, hát ez működik. Nem lesz itt robbanás, maximum egy kicsit sistereg, meg kijön belőle a sav, és ennyi. Azt hadd tegyem hozzá, hogy egy pár podcasttel ezelőtt pont találtunk egy videót, ahol lemodellezték az aksi rövid zárat, és egyáltalán nem ez volt, mint két videót is beraktunk, ugye. Az egyik az egy, ezzel nem összehasonlítható, csak olyan szempontból, hogy ennek de nem kell itt szépítgetni a dolgot, ez egy kurva nagy hülyeség. Ez egy elbaszott kísérlet. Ott a gyerek egy másikat csinált, ott egy kalapáccsal vert rá, és aztán 2,5 méterre biztos felugrott az aksi. Uh-huh. Viszont volt egy másik kísérlet, ahol konkrétan a felső biztonsági szellőző lyukain az aksinak elkezdett kifolyni. Ugye, ha sav, emlékszel, Fifika, azt nem, te találtad ezt. És ott megbeszéltük, hogy igen, erről is szó lehet, hogy nem úgy fog az aksi fölrobbanni, hogy szó szerint fölrobban, hanem egyszer csak így kifolyik, ott szétmar, amit épp az útjában talál, és a szétmarást azt ne úgy értsük, hogy szétmarja, és aztán olyan lesz, mint a víz, hanem szétmarja, és hogyha mondjuk esetleg a kezünk van ott, akkor húsig leszedi róla a bőrt, hogyha esetleg más fémalkatrész, mondjuk az alsó kapcsoló, az pedig összeégeti a picsába. Egy jó Alien filmben. Hát igen, és az a gond egyébként, hogy szerintem két tök egyforma akkumulátor is egészen másképp halhat meg ilyen helyzetben. Tehát nem lehet tudni az előjétét az akkumulátornak, hogy meddig nyomogatták, hogy vékonyodott el a fémem ez az alján, tetején, hogy van behorpadva, mennyire sérült a szigetelés. Attól függetlenül ugye mindannyian láttuk ezt a videót, hogy nem fogjuk kitenni a linket, mert annyira veszélyesnek tartjuk ezt, de ezt tegyük hozzá, hogy én nekem fizikai fájdalmaim voltak ettől a kísérlettől, tehát ha zoomolt valaki azzal a kézi kamerával, hanem én egy olyan 50-60 centire satszolnám, amilyen távolságból 3 percen keresztül folyamatosan vette azt, hogy mi történik az aksival, és utána még a kerítés drót vastagságú gémkapocs, ami meg volt hajlítva, még rajta volt, és úgy vizsgálta meg, hogy kézmelege a történet, hogy így nyomta oda a kezét. Egy jó 4-5 másodpercig volt a kezében, Blacky nem, és utána pattintotta le róla a rövid zárat. Satsz per kb. Igen. És azt sem szabad elfelejtenünk, hogy ez nem olyan, mint egy kapcsoló, hogy 0 vagy 1. Ha elindulnak benne a kémiai folyamatok, és lepöccintjük róla, ez nem fog megállni. Bizony, hogyha a szigetelő réteg az elektródák között átég, akkor az már belső zárlatnak minősül, és onnantól kezdve nem lehet vele mit kezdeni, fuss messzire. Úgy is, hogy a drága módodat esetleg földhöz vágod, mert... Én valamelyik csoportban olvastam, hogy a gyereknek a hana klónja gyulladt ki. Mit csinált az agyas? Bedobta a mosdóba. Vízzel leöntötte. Majd utána gyorsan kikapta ugyanaz aksit, de hát ahhoz tudjátok, milyen a hana. Kell egy csavarhúzó. Így van. Hát azért az így meleg. Hát nézd, ez még mindig a jobbik eset, hogyha a linoleumra dobja, akkor fölgyújthatja a lakást. Ha bedobja a mosdóba, akkor maximum tüzet nem okoz, és lesz egy kukamodja. Hát tüzet nem okoz, esetleg a robbanástól még a fajansz is szétreped, és aztán
a szilánkok szanaszét vagdossák. És én ezt mondom, hogy egy ilyen lassú balesetnek semmi gondja nem lehet egy csőmódban, ha csak kifolyik a lé, illetve savat mondjunk, ha már az sav, de hogyha ez gyors, akkor ott már beszéljünk csőbombáról. Pontosan. És mikor a repesz elindul, ott az nem nézi, hogy merre kerüljön ki minket. Ez tény. Igazából a veszélyes dolog itt, amikor a sav elindul, mert tegyük fel, az még a legjobbik eset, amikor csak felforr a cucc, és kicsorog belőle az elektrolit. Na most három fő alkotóeleme van, ami az etilénkarbonát, a dimetilkarbonát és a dietilkarbonát. Nem akarok nagyon részleteibe belemenni, az etilénkarbonát az a sav. A dimetilkarbonát és a dietilkarbonát viszont gyúlékony, de nagyon. Általában, hogyha robbanás van, és ezeknek a gőze kiszabadul, és véletlenül ott sziklázik valami egyet, akkor bizony ez begyullad, és abból tűz lesz, és hadd ne sorolja, meg szétveti az akkumulátortestet. Hogyha van rajta egy mód, akkor még a módot is szét tudja vetni. Úgyhogy itt tényleg nagyon-nagyon sokan nem tudják, hogy milyen erőkkel játszanak, és sajnos egyre nagyobb divat lesz az, hogy nem tudjuk, milyen erőkkel játszunk. De az egyébként az csak utána tűnt föl neked is a videóban, hogy az hagyjál, hogy hülyeséget csinál, de ráadásul rossz aksival is. Igen. Ez egy PTK védett akkumulátor volt, amiről azt kell tudni, hogy a pozitív pólus és a pozitív elektróda között, tehát így a fémtesten belül van egy speciális PTK-nak nevezett, mert pozitív termikus karakterisztikájú kis védelem, ami, hogyha túlmelegszik az akkumulátor, ennek a bigyónak megnő az ellenállása, és lekorlátozza az áramot, tehát külső zárlat ellen véd. Abban az esetben viszont, hogyha a külső zárlat hatására áték belül a cellán belül a szigetelő anyag, és belső zárlat is bekövetkezik, az Isten nem mentette volna meg a fiatalember arcát, abba biztosak lehettek. És utána ugye ment a mosakodás, de azt tegyük zárójelbe, hogy bárki bármit mondhat, tudjuk, hogy ez az a cella, ami a kép alá, vagy a videó alá van írva, tehát ez egy INR 15 Q-s cella, mondhatjuk akár sztárpetyás cellának is, hiszen az alsó negatív pólusnál még a forrasztási pont eltávolítási is látszik, úgyhogy... Igen, a forfülnek a ponthegesztési nyoma is. Én is arra gondolok, hogy ez tulajdonképpen az a cella volt, és mivel elég közelről ismerem ezeket az akkumulátorokat, még közvetlenül korából is rendeltem eredeti példányokat. Nem azt mondom ezzel természetesen, hogy a sztárpetyás nem az, de közvetlenül a gyártó nagykerétől, igen, elég jól ismerem őket, megvan a teljes dokumentációja, ebben bizony van PTK védelem, és az, hogy ez most működött, ez megmentette a fiatalember arcát a robbanástól. Mert 30 centiről ilyet filmezni, ezt lássuk be, hülyeség. A másik ugye, amiről szó esett a leveledben is, és baromira örülök, hogy ezt így megfogalmaztad, hogy ugye nem csak a rövid zár az, ami veszélybe sodorhatja az épségét az aksinak, illetve nekünk is közvetlenül. Tehát itt a mechanikai sérülés, és nem kell arra gondolni, mint amit ugye mi mondtunk és írtunk a gyereknek, hogy mert a szög, tehát mondta, hogy ő nem ver bele szöget, de már vert olyan aksiba szöget, és hogy csak úgy, tehát így irigylem az ilyen embereket, akik unalomból szöget vernek aksiba, és tudják, hogy mi fog történni, és az nem az lesz, hogy lesz egy használhatatlan aksi, hanem esetleg még az arcába is robban. Szóval nemrégiben rendeltem az FS-től nem kevés aksit, közvetlenül Kínából, és érdemes lenne azt a dokumentáció mennyiséget, amit a DHL megkövetel tőlük, illetve a részükről az exportra megkövetelnek, hogy egyáltalán fölvehesse bármilyen csomagkezelő. Előttem van a dokumentáció, csak a drop tesztje, az körülbelül 8 oldal, most nem fogom átlapozni, zörögni vele, de ott az, hogy milyen magasról, dobozban, védelemmel, tehát fizikai védelemmel, fizikai védelem nélkül leejtik, milyen külső behatás éri, mennyire sérül. Igen, én ezt az aksit úgy tudnám jellemezni, mint az alpinistáknak a karabiner. Ha az a karabiner egyszer leesett a földre, azt többet nem használják. Nem azt mondom, hogy a szobában leesik a parkettára, és dobjuk a veszélyes hulladékgyűjtőbe az aksinkat, de az,
hogyha kint az utcán leejtjük a betonra, azt kezeljük azért fenntartásokkal. Tehát ott kap egy akkora rezonancia sokkot, egy ütést a cella. Jó esélye, amikor a sarkára is esik, hogy kívülről úgy néz ki, csak hogy megsérült a burkolat, de egy picit benyomódik, és érdemes azért tisztában lenni, hogy egy ilyen cella hogy néz ki belülről. Pontosan. Tehát ott a papírvékonyság az nem megfelelő szó. Nem, így van. Erről szeretnék egy példát felhozni, a saját példámat. Ejtettem le kis ujjkapcsolós modot, nem tudom mennyire vagytok ezzel ismerősek, hasonlít a GGTS-re. Alul van egy kis ujjkapcsoló, és az akkumulátor negatív pólusára egy fém tüske megy, aminek nagyjából olyan 3 mm az átmérője. És ez csinált egy nagyon kellemetlen horpadást az akkumulátorom aljában, aminek hatására igen kellemetlenül fel is melegedett. Az volt a nagy szerencsém, hogy 3,3 volton volt a cella, és igen hamar leesett a feszültség, mert hogyha ez egy teljesen töltött cella lett volna, valószínű, hogy ott sül bele a kezembe, amikor felveszem. Úgyhogy én a bőrömön tapasztaltam meg, hogy mivel játszom. Igaz, ezt a kísérletet nem szándékosan végeztem, mert tök véletlenül esett ki a kezemből a motyó, mindösszesen 1,5 méter magasról, egyenesen betonra, és ez történt. Mivel nem volt rugós alátámasztása az aksinak, értelemszerűen nem tudott visszarugózni, az a 3 mm átmérő tüske egyből behorpasztotta az alját, és bizony megmelegedett, elég kellemetlenül. Úgyhogy tényleg nem viccből mondom, amikor azt mondom, hogy nem kell a lítium-ion aksikkal böllenkedni, mert mindenki nagyon csúnyán rápacsálhat. Az az igazság, bennem egy kis, hát tüske nincs, olyan szempontból csak talán, hogy mi erről hetek, hónapok óta beszélünk, hogy egy nagyon komoly előkészületek után megtervezett tesztet végezzünk ellenőrzött keretek között, de az nem ez. Tehát ott ugye mi azért is írtam ki az ECG tesztek Facebookos csoportba, hogy hát sajnos nincsen olyan anyagi hátterünk, hogy mondjuk 30 ezer plusz áfáért egy hőkamerát tudjunk bérelni. De hogyha esetleg valakinek lenne egy hőkamerája, az baromi hasznos lenne, mert még a mod is olyan pillanatok alatt át tudja venni a hőt, hogy azt a szemmel nem látod, most az milyen mérés, hogy oda teszem a kezem, és jaj, ott maradt a bőröm, akkor ez kurva forró. Egy hőkamera tökéletesen mutatná ezt. És amit a kis kínai gyerek csinált fadeszkával. Mi ugyanezért, én már körberohangáztam az összes egyéb autósportból régóta ismerős cimborákat, hogy akkor kérek tőletek Lexan üveget, mert ugye a Lexan az egy olyan anyag, amit még a dragsportban is használunk, és viszonylag nagy ellenállással bír a történet, tehát Lexan üveg mögül kamerázni, nagy sebességű kamerákkal, hőkamerával, így van értelme az, hogy 30 centiről fölveszem 2-3 percen keresztül, hogy mi történik ezzel a dróttal, és tegyük hozzá zárójelbe, ez semmit nem mutat, ez semmit. A drót hegye, mondjuk ha a gémkapcsot nézed, az egy picsányi kis pont, a tűnek a hegye. Nem titok, múltkor mondta nekem az Oszi, hogy ugye megmérte volna a cellát tolómérővel, hogy föl tudja írni a terméklapra, hogy mekkora. És hát kicsit fáradtabb volt, vagy sietett, elfelejtett szigetelőszalagot rakni a tolómérőre. És megmérte, milyen hosszú a cella. Na szerintetek, milyen gyorsan dobta el? Hát igen. Másodpercek alatt átforrósodott neki a tolómérő, úgyhogy nem tudta kezében tartani. És tudja most már, hogy milyen hosszú a cella? Igen, tudod, mi van, megégetett? Nem, bazd meg, ilyen gyorsan megnéztem. Egyébként meg nem az a baj, hogy valaki hülye, hanem mint a konfektit így szórja az emberek közéért. Megy és terjeszt. Nem tudom egyébként ezzel mi volt a cél. Tehát az, hogy valakiket fölbosszantson, vagy... Tehát ez a videó, ez semmire nem volt jó azon kívül, hogy saját magából hülyét csináljon, mert ez teljesen céltalan is. Minden profizmust, amit eddig hirdetett magáról, ezzel a videóval olyan szinten rombolta le, hogy teljesen, komolyan. Láttam valamicske tudást amögött, amit a fiatalember művel,
de most már kételkedem abban, hogy itt bármi van. Én csak a minimális tapasztalat, amit itt az elcigizés közben, vagy előtte talán összeszedett, de itt olyan dolgokkal nincs tisztában a videó készítője, amik alapvetőek lennének ahhoz egyáltalán, hogy az ember egy ilyen kísérletnek nekiugorjon, vagy, hangsúlyozom, egy mechanikus módot szubommal működtessen felelősség teljesen. Pont. Ez sajnos szerintem egyébként pont az ilyen csoportokból is adódik, ahol ész nélkül tekernek mindenfélét, és most gyorsan ránézek a Facebookra, hogy milyen aktuális csoportokban vagyok éppen benne, coil porn. Semmi máshol nem szól, csak használhatatlan, de annál szebb, fizikailag szép tekerésekről, de már ott bukik a dolog, hogy rá sem lehet a kazánpalástot tenni. DNA Builds, oké, ez teljesen más. Weekend Wire, ez Coil Pornhoz dettó hasonlít. Cloud Chasers, itt még megtetézik azzal is, hogy az általad a levélben írt, már azt merném mondani, hogy nem ellenállásokat, hanem rövid zárakat videózzak, mert ott az a lényeg, hogy még odarak egy képet, hogy 0,06 ohm. Hát, az meg... Igen. Én az ilyenre mindig azt mondom, ott van a fanyűvös videó, meg lehet nézni, hogy Gergővel, mikor fölgyújtottuk a Bélának az origennyét, nem volt durva, 1,5 vagy 1,6 ohm, két aksival. Hát a világból kikergetem azt a kazánt vele, másfél ohmot, nem 0,0, picsám tudja milyen... Rosszabb kínai módnak ekkora a kapcsolója. Pontosan. Itt volt egy fiatalember a Bristol Vapers nevű itteni Facebook csoportban, aki a Vapefesten vagy nyert, vagy vásárolt egy Congestus modot, biztos ismeritek, kis új kapcsolós, dupla 26650-nel is üzemeltethető, teleszkópos, gyakorlatilag egy felhízlalt GGTS. Igen, a Gerivel néztük Lone. Is, és be is rendelte. Na most itt van a fiatalember, aki a 0,08 ohmos tekerését szeretné ezen a vackon üzemeltetni, és itt van egy screenshot a Vapers Toolbox alkalmazásból, ahonnan kiszámolta, hogy ő 8,4 volttal fog 0,08 ohmot hajtani, 882 watton és 105 amperrel, és hú, de örül. Egészen addig, amíg bele nem döglik. Nem bírtam megállni, hogy hozzá ne szóljak, azóta nem érkezett erre a posztra válasz, de remélem, hogy nem azért, mert a fiatalember azóta már csafatokban hever a padlón. Igen, van keze, csak az ujjai hiányoznak róla. Igen, és nem tud gépelni. Hát kétféle ember lesz a kocsmába, tudod, aki két kézzel kéri a négy sört. Az egyik az fát fűrészel, a másik meg 0,5 ohm alatt teker. Szorosan nem ehhez a témához kapcsolódik, nem tudom, láttátok-e az Indexen azt a videót, amikor valamilyen foci meccsen bedobták a fénygránátot a szurkolók közé? Nem láttátok? Képzeljétek el, fölvette valaki, bedobták a fénygránátot, és a szurkoló fölvette, és vissza akarta dobni. Azzal nem számolt, hogy föl fog robbanni, és a kezében robbant föl. És utána nem volt keze. És ne gondoljunk itt nagy energiákra. Nem, ez egy flashbang, igen. Ez csak egy magnézium gránát, ami szétveti magát, és világít. És igen. Elég volt, így van. Ez egy vékony alumínium hüvely, bocsánat. Hát felkavaró volt végignézni, hogy olyan sokkot kapott, hogy igazából föl se fogta, hogy nincsen neki innentől keze. És a videón látszott, hogy nincs, mert sok volt a piros a csuklóján. Na, szóval ilyenekkel játszunk, amikor nulla egész valami. Én az az igazság, hogy 0,25 alá még nem is nagyon tekertem. Nekem ez a 0,3, 0,34, ez úgy menetszámban ez adja ki magát, és ez tökre jó nekem. De mondom, tehát ettől függetlenül nekem is ott van a GT-ben 1,4. Vagy ott van a billetbox. Bocsánat, 3 ohm, gyerekek! Mi van? 3 ohm, és jó az íze? Jajaj! Igen, erről az jutott eszembe, hogy egy tényezőről elfeledkeznek ilyenkor általában, és az emberi testnek az ellenálló képessége az erőhatásokkal szemben, ami meglehetősen szánalmasan csekély. Tehát nem vagyunk betonból, szétkap minket pillanatok alatt bármi ilyesmi. Igen, a másik, amit a teszt miatt én nagyon-nagyon vadászok, ez a anatómiai zselé, nem tudom, ismeritek-e, igen.
Nagyon sokat használták például a Mythos rombolóban, Mythbusters-ben. Bonesban is rengeteget az Igen. rekonstruálják. Tehát ott az konkrétan olyan ellenállással bír, mint a nem fizika, nem úgy ellenállás, hogy annak is annyi az ellenállás, mint a bőrnek, hanem hogyha az robban, akkor az is olyan szafatosan robban, mint az emberi test mondjuk. És hogy egy ilyet szerezni a kísérlet erejéig, csak egy kockányi darabot, úgy kell elképzelni egyébként, mint a szilárd, nagyon szilárd kocsonyát. De ez rohadt sokat segítene abban, hogy megértse valaki, hogy mi történhet akkor, hogyha egy ilyen mód a kezében pukkan el. Na mindegy, szerintem haladjunk az adásmeneten, mert lesznek még marhákról, lesz még marhákról szó benne, de van mindenféle nemzetközi hírünk is. Krisztián. Nemzetközi hír, egyenesen Hollandiából érkezett hozzánk, itt van a kezembe is az utolsókat kortyolom belőle, nagyon ritkán jutok hozzá a legfinomabb helyneken, a barna Ódbruin helyneken, és ezt most a maradékot, ezt a te egészségedre iszom meg, Charlie. Isten éltessen. Ja, Isten éltessen. Isten éltessen, Charlie. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Névnapod alkalmából. Hát, ez kész az a pali. Mert aki nem hallotta volna, itt a beszélgetés elé, nem értette Fifi, hogy miről van szó, mert hát névnapom van, hát nem. Sajnos megint egy évvel öregebb lettem, 37. életévemet taposom a mai napon, és ez sem gátol abban, hogy podcasteljünk. Effekt. Ide kell majd bevágnod a Halász Judit. Egy vigasztaljon, 7 évvel túlélted már Jézust, úgyhogy... Nem, bocsánat. Nem, az 4-jel. Volt. 33 éve Krisztusi 33. kor. Ja igen, 30 volt, amikor belekezdett a módgyártásba. És 33, amikor leszakította a karját. Jaj. Na de viccet félretéve, a angliai vaper apostolunk Clive Bates összeszedett egy ilyen észszerű és tömör cikket az elektromos cigaretta helyzetről, problémákról és a jövőképről, és ezt ollóztam össze egy kicsit magyarítva. És arról szól ez a történet, hogy az e-cigi egy olyan pozitív közegészségügyi jelenség volt a kép, amit a fogyasztói nagyon-nagyon kedvelnek, a felhasználói nagyon kedvelnek, és az államkasszáknak semmiben nem fáj. Ez így az alapkiindulás. És meg vagyunk áldva most ugye ezzel a béna szabályozással, és ennek a béna szabályozásnak az a veszélye, hogy jelentéktelen vagy valószerűtlen problémákat próbál orvosolni, és mindeközben tönkreteszi a piacot, és olyan termékeket hagy csak életben, amik lényegesen kevésbé használhatóak vagy vonzóbbak a felnőtt dohányosok számára. Fontos kihangsúlyozni, hogy a felnőtt dohányosok számára, mert nekik készülnek. Ennek pedig ugye az eredménye, hogy kevesebben fognak elektromos cigarettázni, tehát többen dohányoznak, több a betegség és több az ember halál, mint hogyha egyáltalán semmit nem csináltak volna, és hagyják az egészet békében fejlődni. Itt pontokba szedi utána Clive, hogy mi is van az e-cigivel. Az van bele, hogy működik, nagyon jól működik, és összehasonlítatlanul kevésbé káros, mint a hagyományos alternatívái és a dohányzás. És itt még fut néhány ilyen logikai kört, hogy mit is jelent ez, hány százalékkal, stb. Pontosan tudjuk, hogy azon megy a vita, hogy 100-szor vagy 1000-szer kevésbé károsabb a történet. Ő igazából azzal a konklúzióval zárja azt a bekezdést, hogy nincsen szükség 50 évig tartó részletes kutatásra ahhoz, hogy egy észszerű besléssel meg tudjuk állapítani a veszélyességét ennek a terméknek. Másik ilyesmi, hogy már most széles körben használt eszközről van szó, és már most is végzi a jótékony hatását a dohányosok és volt dohányosok egészségét illetően. Ez pedig igencsak szúrja a közegészségügy szemét, tehát itt tyúkszemekre vagy lábújakra tapodott rá ez a történet. És hogy ugyanaz zajlik tökben, mint néhány évtizeddel ezelőtt a snüsz kapcsán, ugyanazt a belalövést készülnek elkövetni, a snüsszel kapcsolatban pedig tudjuk, hogy ennek mi lett az eredménye. A másik ilyesmi, amire kitér, hogy a valós, és ezt háromszor aláhúzva és kövérbetűkkel, a valós kockázatai elhanyagolhatóak az elektromos cigarettának. Mert miket szoktak felhozni? Ugye a szokásos, hogy kapu a dohányzáshoz.
A angol számokkal dobálózik ő, mert nyilván az angol statisztikákat ismeri, de ezek a számok nagyjából mindenhol hasonlóakat mutatnak. A valóság egészen más képet fest, a fiatalkorúak körében való használata az elektromos cigarettának minimális, és az is főként csak dohányos fiatalkorúakra korlátozódik. Az angol statisztikák szerint a leszokási mutatók folyamatosan javulnak a Szigetországban, tehát azt mondani, hogy terjed az elektromos cigaretta, és javulnak a leszokási mutatók, ez konkrétan az ellenkezőjét bizonyítja annak, mint sem, amit a szabályozás erőltetői állítanak, hogy ez kapu a dohányzáshoz. Minden szám ezzel ellentétes adatokat mutat. Az ízesítés nem célozza a gyerekeket. Hát ha valaki emlékszik rá, hogy amikor elkezdtünk dohányozni, senki nem azért kezd el dohányozni fiatal korában, hogy minél gyerekesebbnek látszódjon, hanem hogy minél felnőttebbnek látszódjon. Tehát hogyha egy gyerek azért kezd el elektromos cigarettázni, hogy felnőttebbnek látszódjon, akkor nem a cukorkás ízesítés fogja választani. Ezzel szemben az idült dohányos felnőttek igencsak szeretnek kísérletezgetni az ízekkel, tehát az aromákkal való korlátozással való játszadozás az igencsak kontraproduktív ebből a szempontból. A másik ilyen, hogy a szabályozás támogatói sosem számolnak a korlátozás közvetett egészségügyi kockázataival, és nem hasonlítják össze azokat a korlátozás állítólagos előnyeivel. Tehát igazából sosem a dohányzással, sosem azzal hasonlítják össze, hogy mindenki, aki dohányos, az dohányos marad, és mi lesz velük, vagy hogyha a most elektromos cigarettázó emberek nem jutnak hozzá megfelelő eszközeikkel, és visszatérnek a dohányzáshoz, akkor milyen egészségügyi kockázatai van ennek. Ezeket erről békésen csöndben hallgatnak, nem foglalkoznak vele. Kitér aztán Clive arra, hogy mit is kellene csinálni, mert hogy ugye ez a szabályozás, ő béna Clumsy szabályozásnak hívja, ez így nagyon, na, gyorsan akarom mondani. Tehát, hogy ez a szabályozás egy csomó dolgot lóg vagy a levegőben, amire valójában szükség lenne, és csomó olyan dolgot szabályoz, aminek igazából semmi értelme nincsen. Fölsorol néhány dolgot, és szerinte végül is mivel kéne ennek a szabályozásnak foglalkoznia. Ugye, hogy a likvidek és az aromák tisztaságának a meghatározása, tehát legyen egy mérőszám, ami segítségével meg lehet határozni, hogy igenis megfelel egy aroma vagy egy likvid az egészségügyi igényeknek. Meg kéne határozni működési szabványokat, villamossági biztonságot, mi történik a kazánban, hogyha kifogy a leves, és ilyen történeteket. Észszerű címkézési szabályozásokat kellene bevezetni, ami kiemeli egyaránt a veszélyeket, de az előnyeit is. Tehát nem csak ez az óriási nagy meg fogsz halni, hogyha ezt használod típusú feliratok. Gyerekzáros üvegek kellenek, de itt nagyjából elég is, hogyha kimerül a szabályozás. Van rá ISO szabvány, nemzetközi szabvány létezik rá, hogy hogyan működjenek ezek a gyerekzáros üvegek. Fontos lenne szerinte még, hogy a szabályozás keretében a vásárlók számára föltüntetett információkat ellenőrizzék. Tehát ellenőrizzék azt, hogy a nikotin az valóban annyi, mint amennyi rá van írva. A marketing szabályozást Clive szerint úgy kellene megoldani, mint az alkoholnak a marketing szabályozását, tehát hogy nyugodtan lehet reklámozni, viszont azért néhány fék is ellensúly be van építve, hogy ne lehessen túl buzgón, túl fiataloknak reklámozni a történetet. A közterületen való vépelés betiltásáról ő azt mondja, hogy a közterületek tulajdonosai kéne, és a közintézmények és nyilvános helyek tulajdonosai kellene, hogy eldöntsék saját szakállukra, hogy engedik-e, és nem törvényt kéne ráhozni, hogy globálisan ez korlátozza-e, vagy sem. És kitér még arra, hogy az ízesítések ugye elengedhetetlen kellékei az egész jelenségnek, és konkrét és pontos bizonyíték kell az esetleges problémákat illetően, mielőtt az ízesítéseket és az aromákat korlátoznák vagy tiltanák. Tehát ne csak úgy egy gondolat alapján, hogy szerintem ez lehet, hogy 128 év múlva valaki véletlenül megbotlik és ráesik egy polc és meghalt. Tehát, hogy ilyen típusú logikával nem szabad szabályozni dolgokat, igenis konkrét, precíz bizonyíték kell rá, mielőtt bárki hozzányúl ezekhez a kérdésekhez, és végezetül kitér még arra, hogy még több tudományos információra és kutatási eredményre van szükség, mert árnyalja a képet, és minél többet tudunk róla, annál jobb, viszont ezeknek a jelenlegi esetleges hiánya nem szabadna, hogy megbénítsa az elektromos cigarettázást, az elektromos cigarettapiacot. Nagyjából ennyi.
Most megfogalmazódott bennem egy félig vicces észrevétel arról, hogy mennyire egészséges az e-cigi, és milyen jó, hogy tovább élünk. Ennek ez ugye a pozitív hozadéka. Viszont ők nem számolnak a nyugdíjrendszerünkkel, ami csak a dohányosoknak kedvez, tehát úgyse lesz nyugdíjad, tehát minél előbb érdemes megdöglened, mert egyszerűen utána meg éhen fogsz dögleni, tehát inkább igen, a nikotin vigyen el. A másik pedig... A nikotin nem, ez szívd vissza. Persze, csak igen, de ők mindig ezzel jönnek, igen. A másik érdekes... A Charlie is azt mondta, látod, hogy a lepermeteznek nikotin. Nem azt mondta, igen, a repülőgéből, hogy chemtraileznek. A másik, hogy ugye beszéltünk az alternatív leszokás segítő módszerekről, mondjuk az előző adásban is, és szóba került a biorezonancia. És hála Istennek, kedves felhő barátom még kommentelt is alá, mert hogy nem tudom, észreveszitek-e majd a furcsaságot benne, azt mondja, hogy ő így szokott le a dohányzásról, és 2,5 évig nem gyújtott rá. Nem tudom, érzitek-e az ellentmondást ebben? Igen, leszokott, és 2,5 évig szünetet tartott gyakorlatilag. Igen. Azt mondták neki, ezt szó szerint idézem, mert aztán erre rá tudok fűzni, hogy az a fontos dolog a biorezonanciás kezelésnél, hogy fél óránként meg kell inni egy pohár vizet 30 napig. Én annak idején kipróbáltam, és ezzel szoktam le, tehát 2,5 évig, és a többi. Nekem működött, nem hittem benne, de betartottam, amit mondtak. Fontos volt még az is, hogy mondták, ha úgy érzem, rá kell gyújtanom, akkor igyak egy pohár vizet. Az volt a magyarázat, hogy a biorezonanciai kezelés után a szervezetben felgyorsul a nikotin kiürülése, és ha nem iszom megfelelő mennyiséget, akkor nem tud a vesén keresztül kiürülni, ezért mondták, hogy ha megkívánnám a cigit, az azért van, mert nem tud ürülni a nikotin, ezért kell inni. Most, hogy ez igaz vagy nem, fogalmam nincs, de betartottam, és nekem működött. Zárójel, 2,5 évig. Várjál, hogy ugye, mert azt mondták, hogy 30 napig igyon egy pohár vizet. Rákeres az ember arra, hogy mennyi idő alatt ürül ki a nikotin a szervezetből. 2 óra a felezési ideje. Két óra a felezési idő, és 72 órán belül viszlát nikotin. 48 óra szükséges ahhoz, hogy a nikotin kiürüljön a szervezetből. Ennyi után javul az ízlés és a szaglás is. 72 órán belül a tüdőből kezd kitisztulni a válladék, tehát nem nikotin, a válladék, és könnyebbé válik a légzésed. Nézem, hogy 4 hét rugalmas bőr, 6 hónap szaglásod a régi, és utána jön a szájszagokai. Tök mindegy. Tehát itt jöttek ezzel a dolgokkal, és azt mondja, ugye, ami még fontos volt, működött benne, nem hittem benne, de betartottam, amit mondtak. Tehát ez nem biorezonancia, ez akaraterő, ezt így hívják nálunk. Így van. Hát meg vízhajtókúra. Tehát ez a parasztfogamzásgátló kalmapirintért közé szorítva. Csak akarat kérdése. Egyébként megkérdezte a Danger Call, hogy mi történt 2,5 év után. Ezt bennem is megfogalmazott. Elfogyott a víz. Elzárták a főcsapot, igen. Azt mondta a felhő, hogy Amerikában voltam ügyfelekkel, nem szomjas, és szivaroztatni akarták. Ő megmondta, hogy rendben, én nem kért, de élősködtek, hogy ez nem cigi, meg nem tüdőzöd le. Ő megmondta már nem szárazon, hogy jó, akkor basszátok meg, adjatok egy Churchillt, végig szívta, tüdőre szívta, másnap reggel trafik, aranymalbi, hadd szóljon. Tehát ennyi. Ez a biorezonancia, ez az akaraterő paraszt szinonimája. Tehát ez bazd meg, így áll egy pohár vizet, ha rá akar gyújtani. Igen, tulajdonképp ott is megvan ez a szájhoz emelős feeling, és majdnem olyan, mintha a cigit emelni, csak kicsit vastagabb és folyadék. Egyébként pontosan. Tök ugyanaz. Szóval ez vicces volt, ez a 30 napig ürül a nikotin a szervezetből. Édes Istenem, csak egy kis googli kell hozzá. Na, ennyi lett volna zárójelben egy kis visszautalás, illetve az egészségesebb életmód meg alternatívákról, és ami nincs benne itt a show notes-ban, beszélgetünk Fifikával privátban erről a Dry Herb Atomizerről, amit hogy fogalmazzak szépen, tehát mindenféle tudatmodósító szereket raknak bele, és olyan, mint egy kazán, ugyanúgy egy akármilyen olcsó kis egószerű aksi meghajtja, és száraz anyagot éget el. És akkor ezen ötleteltünk, hogy
vajon egészségesebb-e, hogyha tulajdonképp ebből szívja valaki mondjuk a cigaretta dohányt. Nem tudom, hogy erről mi a véleményetek. Gyakorlatban kimarad a papír. Na most én azt gondolom egyébként, hogy a dohánygyártás, tehát már önmagában a dohánygyártásra óriási problémáink vannak. Ha valaki végignézte most a neten keringő vágott dohány gyártásról szóló horror videókat, az tudja, hogy milyen adalékanyagokat tesznek a dohányba, hogy egyáltalán dohány íze legyen. Tehát valaki azt gondolja, hogy Magyarországon a Debreceni Dohánykutató Intézet által termelt dohányból lehet Marlborót gyártani, hát az óriási téved. Tehát ahhoz kellenek azok a segédkeverék, ízesítő és nem tudom én milyen felszívódás segítő anyagok, amik hasonló aromát adnak a dohánynak. Nem beszélve arról, hogyha valaki egy drágább pipa dohányt szerez be, én nekem volt szerencsém annak idején találkozni a Magyar Pipa Dohány Szövetség elnökével, és ő megmutatta a kis pipa dohány kuriózumait, hát gyerekek, megőrültem, hát olyan hihetetlen módon földolgozott és natúrban ízesített, vagy hát nem ízesített, hanem magával az eljárással ízesített dohányok voltak, hogy életemben nem gondoltam volna, hogy ilyenek léteznek. Tehát az a szemét, ami a cigarettába ma belekerül, az gyakorlatilag a vegyszereknek köszönheti az ízét. Tehát ha kimarad a papír, az nyilván egyfajta jobb dolog, de még önmagában a ma kapható cigaretta dohányok szerintem nem igazán, és hát be kell, hogy valljam, hogy én a hétvégén szombaton bűnöztem, mert ugye már több mint egy éve nem dohányzok, ennek örömére elszívtam egy szál cigarettát. Méltóképpen megünnepelted. Méltóképpen megünnepelted. Ami az érdekes volt, hogy a harmadik sluknál voltam olyan állapotban, hogy nem bírtam fölállni. Tehát így lezsibbadt a fejem, az ujjaim vége, tisztára, mint aki narkózik. Elszoktál a szénmonoxidtól, kiment az oxigén. Ezt akartam mondani, hogy oxigénhéjas állapotba kerültél, de mit akartam visszatérve erre a dry herb atomizerre ráfűzni, hogy mikor beszéltünk, ugye te is csak egy dolgot tudtál mondani, hogy mivel egészségesebb, hát kimarad a papír. Na, azt ennyi, csókolom. Ennyi. Tehát, ha belegondolsz, te nem teheted meg azt, hogy a kert végébe dohány termesztesz magadnak. Hát megteheted, csak levágni nem vághatod. Na, hát igen. Tehát nézd. Díszdohány, vagy hogy mondjam. Dísznövényt, igen. Árnyékot adó De szép ez a dohány. Na most én annak ezelőtt, nem is tudom, 10 évvel, vagy több mint 20 évvel ezelőtt, ültettem a kertbe dohánypalántát, mert azt akkor éppen szivar volt a hobbim, azt gondoltam, hogy majd én milyen jó kis szivarokat fogok sodorni. Elképzelted téged, mint a kubai nők, hogy a mellük között dörzsölik a dohánylevelet. Nem lettél szivarbáró. Dóc, ha hiszitek, ha nem, dohánytermesztő major volt az 50-es évek előtt. És hát gondoltam, hogy még találok itt olyan öreg asszonyt, aki még tudja, hogy kell a dohányt kezelni, vagy valami. Most azt a szart, azt azért nehéz leutánozni, amit a leszedett, kiszárított dohánylevél tud úgy önmagában ki. Tehát azt csinálsz valamit akarsz, az nem lesz jó. Nyilván utána olvastam aztán, tehát egy fermentálási folyamaton kell, hogy átmenjen a dohánylevél, hogy egyáltalán hasonlítson ahhoz, ami a cigarettában van, de az egy horror volt, úgyhogy senkinek nem ajánlom, hogy ilyen otthon termesztett, vágott dohánnyal próbálkozzon. Hát mi aztán ecigisek meg végképp nem. Tehát. Erről jut eszembe viszont, hogy én sajnos az utóbbi időben többfelől hallottam azt, hogy azok a volt dohányosok, és az elcigiről visszakacsingatnak a dohányzás felé, de mivel már nem lehet fönntartani azt a pénzmennyiséget, vagy nem kifizethetetlen az a pénzmennyiség, amiben most a cigaretták kerülnek, ezért egy huszárvágással a szar, sodrós,
nagy tételben árult csináld magad dohányok felé mennek vissza, hogy legalább gazdaságosabb legyen a történet, és az a létező legrosszabb, amit megtehetnek, mert az a legkatasztrofálisan szarabb minőségű dohány. És most itt nem is arra gondolsz, amit ilyen kis tasakos dohányként megvesznek, mert megveszik. Hát én 5 kilósat láttam, de igen. Tehát ez én 20 kilósról hallottam. Na és gondoljatok bele, hogy megveszi, és azt a 20 kilót mennyi ideig szívja, azt a szart. De boldogak, mert hogy gazdaságos, és hogy igazándiból milyen jó megoldotta a problémát, nem. Hát igazából már egyszer rátért az ecigizés ösvényére, egy lényegesen egészségesebb valamire, és utána visszamegy, és 6-szor rosszabb helyzetbe hozza. De hát ez benne van a Bibliában is. Ne csináljátok, mert boldogok a lelki szegények, övék a mennyeknek országa. Na. Rosszul tudod, a pontos fordítás az nem így hangzik. Ezt már... viszonylag kevésszer voltam bérmálni. Tehát... Igen, de szerintem aki bérmálni volt, sem tudja. Tehát nem úgy szól a fáma, hogy boldogok a lelki szegények, mert övék a mennyek országa, mert övék a mennyek országa, odáig jó. De az eredeti szöveg az úgy szól, hogy boldogok az egyszerű lelkűek. Na, de igen, de ami fordítás... Ami sokkal jobban visszaadja azt a tartalmat, amit... Lelki szegény egyszerű. Na mindegy, a lényegen nem hát változtat, nem, ugye? Nem, hát gondolj bele, hogy egy egyszerű lelkületű ember mennyivel könnyebben átrágja magát a problémákon, mint te, aki minden szaron elkezdesz agyalni. Igen. Hölgyeim és uraim, ez itt az első és egyetlen hivatalos magyar hittan podcast. Inkább valami vicceset vegyünk előre. Mondjuk a... Jövő hónaptól átvesz minket a Mária Rádió. Nem, mondjuk az e-cigi reklám Coca-Cola módra, hát azon én beszartam a röhögéstől. Ez nagyon jó volt, gyerek. Az nagyon jó lett, tényleg, le a kalappa a Verona előtt. Kicsiknek, nagyoknak, telteknek és karcsúknak. Nem tudom, honnan jött az ötlet, de szenzációs. Sok ilyet még, azt gondolom. Óriási. Így van. Jó, sokkal több haszna van az ilyen vicces, de mégis felénk szimpátiát sugárzó dolgoknak, mint az, amit ugye ez a blog, amit átvett, ez a cikk. Itt van hát a sonodban. Ez borzasztó. És igen. Tudod, mi a durva, hogyha megkattintod a linket, utikalauz az anatómiába blog.hu, és egy picit görgetsz lejjebb, akkor ott van egy Facebookos doboz, keres bennünket a Facebookon, Budai Egészségközpont. Nem egy ember, nem egy lelkes amatőr, hanem jó eséllyel ezt valaki, egy szakértő, adj Uram Isten, egy orvos átolvasta és jóvá hagyta. Uh-huh. És már megint ott van benne ez a varázsszövegek, az amerikai kutatók, Kaliforniai Egyetem, meg a amit olyan jót röhögtünk, fiúk, az antibiotikum rezisztens Staphylococcus aureus szuperbaktérium. Emlékeztetnélek benneteket még egyszer erre. És a bináris elő. Szuperbaktérium. Szuperbaktériumok egyébként, azt tudjátok, hogy igazából olyan helyeken tudnak rettentő nagyot kaszálni, ahol mondjuk gyógyító tevékenység folyik. Tehát köszönjük szépen ezt a hozzászólást. Ezek szerint az e-cigaretta az gyógyító tevékenységnek számít, mert a szuperbaktérium is felfedezte, hogy itt valami nincsen rendben. Ezzel összefüggésben egyébként én abban a pillanatban, ahogy ezt megtaláltam, írtam, sajnos tegeződtem, mert nem láttam még akkor, hogy itt milyen komoly háttér van mögötte, és letegeztem őket, hogy egy pontosítást szeretnék kérni, vagy ütköztessük a véleményünket élő szóban itt a podcastben akár, ahogy tette azt mondjuk a Nőklapja Kafétól is a fórumtársunknak a testvére. Azt kíváncsian várjuk egyébként, hogy mikor fog írásban kikerülni az oldalra, vagy esetleg a hanganyag is.
Na mindegy, nem is ez a lényeg, visszajelzés semmit nem kapott természetesen se Fifika, se én, úgyhogy na de ettől függetlenül várjuk, tehát hát ha. Én csak bátorítottam. Egyébként megnézném ezt a szuperbaktériumot, ami mondjuk a 18-as levesbe még jó érzi magát. Tehát így üzenem az összes szuperbaktériumnak, hogy próbálják ki. Így van. Biztos jó lesz. Ami a másik viszont, az nagyon tetszett nekem, be van állítva a keresés, mindig földobja, és magyar találat is van végre. Egy tegnap délutáni hír volt a promenad.hu-n, hogy divatos, ízes és segíthet a leszokásban az elektromos cigi. És egy ABC-ben árulják egyébként a történetet, és gyanús volt nekem már az e-ciginek a doboza is, és Blacky, neked mondom, nem tudom, megkattintotta, de a levesek is gyanúsak voltak, mert... Á, sose láttam ilyet. Persze, ismerősek. Igen. Misztikus levesek voltak, elvaporos történet volt egyébként. Picit ez valami reklámszagú történetnek tűnt számomra, de ettől függetlenül üdvözlöm a dolgot. Valaki lemerte írni, hogy környezetkímélő, és árulja, és mennyire egyszerű használni. Arról te mesélhetnél, hogy kint mennyire hülyék az angol véperek, mert nem csak itthon egybitesek a userek, hanem ott kint is, sőt lehet, hogy még jobban. Itt még jobban. Egész mások itt eleve a dohányzási szokások. Konkrétan meg kell őket tanítani dohányozni. Tehát elképesztő hányada az embereknek egyből tüdőre veszi a füstöt. Konkrétan tüdőre szívják a cigarettát, és amikor a kezükbe veszik... Már hogy a rendes cigit? A rendes cigit, de hogy az Istenbe lehet azt tüdőre szívni? Majd ezt én sem tudom. Nem tudom elképzelni. Ha tényleg nem a feje horpad, hát ott a füstűrű így össze... Így van. Hát ez borzaszt. Ezek konkrétan tüdőbe inhalálják egyből a füstöt, és... amikor így az ember rákérdez, hogy igen, és mennyi cigarettát szívsz, és milyen cigarettát, csak amikor úgy a teszter előtt állva, hogy na most mit adjak a kezébe, 18-as, 12-est, és odaadod a gyengébbet, mert legyen, beleszív, egyből tüdőre, és látod, hogy 10 másodperc, és még mindig szívja, és még mindig szívja, és utána kiköpi a tüdejét, na, akkor ott kezdődik az, hogy na barátom, akkor szívja száddal, mint hogyha egy szívószál lenne, stb. És konkrétan meg kell őket tanítani dohányozni. Arról pedig nem is tudom, talán órákat tudnék mesélni, hogy a készlet felfedezésénél, amikor a átadás előtt betanítom őket a használatára, miféle kérdéseket tudnak feltenni, amik egyébként teljesen nyilvánvalóak még egy 6 éves gyereknek is. Igen. Egyébként azon nem gondolkoztatok? Ez csak egy ilyen ötlet volt, vagy ötlet bennem. Más kereskedő is, akivel szoktam találkozgatni, panaszkodik, hogy rengeteg-rengeteg hülye kérdéssel keresik meg, hogy mielőtt, azt nem mondom, hogy egy ilyen zsilip kapu rendszerben így beültetni egy kényelmes bőrfotelbe, és már mielőtt te ide bejössz hozzánk, nézd végig ezt a 15 perces videót, és elmondjuk a how-to-t, hogy mit, hogy érdemes kiválasztani, használni. Mert tényleg rengeteg emberi erőforrást felemészt az, hogy elmondja az ember minden egyes felhasználónak, hogy így használd, így töltsed, vagy ha nem mondod el neki, akkor úgy, ki volt ez a magyar Adriano Celentano, aki beletöltötte az Ego csatlakozóba, és csatlakozott, hogy nincs füstje. Na. Igen, a Fira Hefner. Igen, tehát ne csodálkozunk, hogyha ilyenek lesznek után. Tehát ilyeneken nem gondolkoztatok? Mert ez, tehát ez csak egy ilyen utópia, hogy addig be sem mehet az üzlettérbe, de ha menne ott egy tévén folyamatosan a saját anyanyelvén egy videó, hogy melyik készüléket, vagy hogy használd, vagy mint használd, akkor annyira le tudja az ember energiáját szívni, hogy naponta 50-szer elmondja ugyanazt. De ez csak így működik, Charlie. Hogyha megy a tévé, és megy rajta a videó, elég kevesen fognak ott állni előtte, és végignézni. Egész egyszerűen bejön, elmondja, hogy le akar szokni, mi elmondjuk neki, hogy ez nem arra van, hanem hogy helyettesítse a dohányzást valamivel, ami nem fogja őt hosszú távon megölni, és nem fogja az őrületbe kergetni a leszokás, akkor
egyből az jön, hogy jó, de akkor mi kell neki, és innen alapjaitól elkezdve kell az egészet csinálni, és nincs mese, ez egy 20 perces történet minden egyes alkalommal. Sajnos, igen, fárasztó, de csak így működik, így tudjuk biztosítani azt, hogy nem jönnek vissza hisztizve, nem hagynak kellemetlen kommentet a Facebook page-ünkön, vagy más VPN shopok oldalán dicsőítve másokat, minket meg lehúzva. Oda kell figyelnünk arra, és szerintem ez a magatartás az, ami mondhatni egy követendő példa. Nem, szerintem te hazudsz. És te ezt lehet. Élvezed. Hazudik, és képzeljétek el, hogy odakint megalakult az első Weber politikai párt Angliába, és arról se szólt egy kurva szót se. Ne idegelj. Na, de. mesélj csak. Hát betettem a linket a De ez már régi történet, nem? Nekem új. És egy újszülöttnek minden történet. Minden vicc új. Így van. Voice for Vapors. Nem, akkor ez valami új. Ja. Regisztrált politikai párt. Ez valami új történet egyébként. Azért nem is tudok róla valószínűleg. Vapersinpower.co.uk. Érdekesség. Nem tudom, mennyire fogják őket komolyan venni, de majd meglátjuk. Ja. Egyébként azt figyeltem meg, picit az angol szász vonalra rámenve, hogy ugye én nézegettem Scott Bonernek is a csatornáját, és hát azon kívül, hogy nem sistereg a videója, és kurva profin csinálja a csávó, de hát tudjuk, hogy mi az eredeti szakmája is. Ciki lenne, hogyha nem ilyen videókat csinálna. Na nem is ez a lényeg, hanem hogy kint én úgy veszem észre, hogy sokkal erősebb leveseket szívnak. Tehát ott a Scott, az a 12-es alá én még nem nagyon láttam bemenni, és inkább 18-as. Figyelj, a srác, akivel együtt dolgozom, a mai napig 18-ason van. A 18-on kezdte, 18-on van most is. Roppant egyszerű a történet, ez ízlik neki, ezt szereti, ezt a TH-t, nem akar lejjebb menni, de miért is tenni? Nem is tudom, Farsalinosnak volt az eszéjében az, hogy 3 hónap dohányzás egyenértékű egy egész életen át tartó vépeléssel? Igen, tudod, igen, szóval, igen. Szóval akkor miről beszélünk? Vépeljen nyugodtan 18-as, aki akar. Ezt tartja meg magának megfelelőnek, hajrá. De ő mivel vépel 18-ast? Tehát mondjuk milyen kazán, milyen ellenállás, milyen gyakran? Okay. Squape R. 1,8 ohm, 13,5 watt egy szemováron. Aha. Mert nekem egyébként ez a másik nagy rákfeném, hogy én tartok itthon háromféle erősséget, mert volt már, hogy a Dual 0-35 tekerésre rácsöpögtettem a 12-est, és a tüdőm majd leszakadt. Hogyne. Van neki is egy ilyen felhőköpködő dobozkája, ami 80 watt képességű tulajdonképpen. Abban ő is 6-os leves használ, és csak és kizárólag a közönség szórakoztatására, hogy nézzétek, ilyet is lehet. De ugyanolyan, hogy mondjam, ugyanolyan sokszor nyúl a 18-as leveséhez, mint mondjuk te a sajátodhoz, ami mondjuk biztos jó vagy gyengébb? Én 12-esen vagyok, és én sem kívánok lejjebb menni, mert ez nekem a kellemes, és azt kell mondjam, hogy majdhogy nem. Igazából hát azért ritkábban nem? Nem annyira. Nem? Neki egyszerűen más a nikotin igénye. Nagyjából szerintem egyforma mennyiséget vépelünk, ő is egy nap egyszer tölti a Squape-et, én is egy nap nagyjából egyszer töltöm a Kaifunt vagy a Squape-emet, attól függően mi van nálam. Nagyjából 5 millit fogyasztunk el a boltban. Na. 5 milli, hát itt a varázsszó. Mert sokszor, gyakran rengeteg ember nem akarja elhinni, hogy nekem 20-25 milli elmegy naponta. Hát ha drippelsz is, akkor simán. Hát leginkább csak azt. Tehát, akkor téma lezárva. Sajnos én vagyok az az ember, aki még az autóban is drippel egyébként. Az merész. Az nem, van olyan merész, mint rövidre zárni az akkumulátort. Nem, én mindig a Pelzónak mindig letekerem a tetejét, és az már így a nagy flaskából így megy készségszinten is. Oda nézés nélkül tudom, hány másodpercig kell nyomni, milyen erővel, de mondom, tehát azért mondom, ízlések és pofonok, tehát ezért tartok én is többen, tehát én a Typhoonban 6-ost, 9-est így szívok, de hogyha valamilyen
ilyen integrált bizbaszt kell tesztelni, akkor simán beleszaladok a 12-be egyébként, mert nem azt érzem. De ha már itt a készülékekről beszéltünk, járt nálad valami? Így igaz. Ó, bizony. Így igaz, a legújabb Moon G4 itt van a kis kezemben. Egy, hát srácok, én régóta ismerem az NGP modelleket, megszoktam azt, hogy alumíniumból vannak, és nem is volt vele bajom, mert inkább műszaki szemszögből nézem, és tudom, hogy az alumínium egy barom jó vezető. De volt egy közönségigény, ugye, egy piaci követelés, hogy legyen már ugyan acélból. Ez acélból van, és valami fantasztikusan néz ki. Nagyon szépen ki van dolgozva. Tükörpolír? Hibátlanul működik. Nem tükörpolír, inkább olyan satin finish, mint a Beta Kaifunok. Kicsit hasonlít a homokfúvotra, de nem is tudom, valahogy egy átmenetet képez a szálcsiszolt és homokfúvot között. Egy nagyon finom simítókéssel mehettek rajta végig, mert abszolút nem új lenyomatgyűjtő. De hogyha közelről megnézed, akkor látszik, hogy ez nem ilyen sandblasted, tehát nem homokfúvott cucc, hanem ezt az esztergával csinálta az Atropin, és barom jó, tapad az ember kezéhez, vannak benne ezek a kis bordák az alján, amik kicsit csillogósabbak, tehát ott valószínűleg finomabb simítással mennek ki. Egyszerűen hihetetlen jól néz ki. A különbség csak ennyi egyébként a G3 meg a G4 között? Alapvetően működését tekintve igen, illetve a kazánnál van egy excenteres középoszlop. Igen, igen, azt néztem, hogy az sokat segített a bekötésnél. Így van, azzal, hogyha laza, akkor tudsz rajta feszíteni, ha túl feszes, akkor egy picit tudsz lazítani. Megegyszerűsíti az életet, hogyha az ember Genesis-ekkel játszik. Az SS volt egyébként, vagy SS. Aha, tehát nem... Valamit változtattak-e a talpkapcsolón, Blacky? A közepén most Derin van, vagy valami ehhez hasonló műanyag szigetelő. A korábbinál valami más módon volt elszigetelve a G3-nál, így egy kicsit bolondbiztosabbnak tűnik, és könnyebb takarítani. Nem, és mennyire, ezt akartam, hogy mennyire szedi a zseppiszkot mondjuk? A kapcsoló belseje annyira nem veszélyes. Eddig úgy vettem észre, hogy ha így konkrétan az ember hordja magánál, akkor ilyen 4-5 naponta egyszer kitörli papírzsepivel, és jó a dolog. Viszont ugye sárga részről van szó, ami egy idő után elkezd majd oxidálódni. Ez úgy intenzív használatban, egy hetes használat után már azt mondom, hogy komolyabb vegyszeres tisztításért kiállt, de 5 perc alatt megvan a dolog. Tehát nem, így is pikpak meg lehet csinálni, mert csak lepattintod a kapcsolót, és törölsz rajta párat. Ne ijeszgess meg szegény felhasználókat, a vegyszeres az nyugodtan helyettesíthető mondjuk fogpasztával is. Fogkrém, így van, fogkrém, szidol. Szidolt már nem lehet nálunk sajnos kapni, nem mondjad. Okay, autópolírozó. Akkor... Na, ma is tanultam valamit. Szódabikarbóna vízzel keverve, lehet itt sorolni bármit, ami picit meg tudja tisztítani a rezet. Teljesen jó. Rövidre zárt aksiról rácsöpögtetni a savat. Ne, nehogy elhiggyétek. Nem. Nincs az Isten. Az hülyének kell lenni. Hát vagy legalább 100 wattot kipréselni. Zigelej! Zigelej! Zigelej testvérünk autentikus 100 wattos dobozmódja. Dupla aksis. Hát, aksis. Végre valaki. Igen, dupla aksisnak kell lenni ennél a teljesítménynél, és itt jön be megint az, amit a cimborád mondott, Fifika, kell a plusz feszültség. Ugye ez már eleve úgy működik, hogy szélesebb feszültségtartományok között dolgozik. Most 3 és 8,4, ugye? Amit tud. 3 és 8,4, igen. Igen, na most ezt egy akkumulátorból kihúzni, ez elég cinkes. Főleg úgy, hogyha mit tudom én, megengedi 0,15 ohmmal megterhel. Ide bizony kell a két akkumulátor. És hát ugye a divatos, most divatos Yihi, vagy? Ez a Yihi SX330-a dolgozik benne, igen, a V3. Kicsit ezzel kapcsolatban szkeptikus vagyok, ugyanis van nálam egy készülék, IPV V2-nek hívják, és ez SX330 chipsettel működik. Érdekes módon 50 watton pontosan ugyanazt produkálja, mint a Szigeli 30-om 30 watton. Aha. Szóval ennyit arról, hogy 50 watt. Kezd ez már az asztali
számítógépes hangszóró PMP 100 PMPO, volt. így van. Tehát sose tudtam rájönni, hogy azt hogy számolják ki. Istenem. Nem hülyeség egyébként ez a történet, és nyílt titok, hogy mi is gondolkoztunk hasonlóban párhuzamos aksikkal abban a boxmódban, amit már mutattam is nektek. Igen. De mindig a hülye biztosság van előttem, és tudjátok, hogy két párhuzamosan kötött aksit használni, meríteni, még a jobbik eset, de azt tölteni is kell. Igen. És hogyha valaki lusta kivenni, és a gyári töltőt használja, azért akkor oda be kell rakni egy normális töltőelektronikát, ami mondjuk helyettesíthet egy modelltöltőt, és balanszírozva tölti a történetet, szóval ezeket mindig fenntartással. Láttam én a fórumon is most nemrég egy párhuzamosan forrasztott, összeforrasztott szürke panacella volt szerintem. Igen. És ott is voltak azért fenntartásaim a töltéssel pláne. Azok a bárhonnan elővett, és fene tudja, hogy milyen belső ellenállású, de biztos nem ugyanolyan belső Igen. ellenállású aksik azért tudnak érdekes dolgokat művelni, hogyha az ember tölti mondjuk úgy, ahogy megszokta egy hanánál, vagy bármi más ilyen Evolve kütyűs cuccnál. Igen? Ebben az esetben az a szerencse, hogy ez egy Panasonic CGR cellákból felépített akubank házilagosan. A CGR nagyon hasonló a Samsung INR-ekhez, van benne PTK védelem, és kémiai összetételében is nagyon hasonló, tehát ilyen hibrid katódos történet. Ezeknél elég stabil dolog a belső ellenállás. A másik dolog, hogy itt maximum az történhet, hogy az állásban a két akkumulátor lesz így egymást. De tényleg, ezt mondjuk két lila ifesztel, amit teszem azt, az egyiket 2 hónapja nyúzod, a másikat frissen vetted, na azt már nem kéne megjátszani. Mert ez már egy külön kategória. Illetve ez... hát azért azzal is tisztában kell lenni, hogy az sem lehet ugyanolyan, amit te egyszerre veszel meg, hiszen... Így van, hiszen, ezt ki kell mérni. Igen. Arra pedig egyébként az jó lenne, hogyha bedobnád nekem azt a Móricz Karazos PDF-es történetedet, beraknám akkor a show notes-ba, hogy lássák, hogy működik egy ilyen egy aksi belső ellenállás kimérése, mert én azt valahol láttam, valahol bedobtad fórumba, de nincs már előttem a történet. Nem probléma, előkaparom. Egyébként itt a 100 wattra visszatérve, amit én itt látok, hogy a Mechanical Raptor HANA IPv2 DNA 50 Killer. Én még mindig jobban bízom egy Raptorban, mint egy INSX chipben. És pont múltkor mutogattam talán neked, Fifika, hogy viszonylag megbízható gyártónak tűnik nekem a G, mint a General Electric, és van ott 50-től, mit is mondtam? 50? Nem. 20-tól. 20 watttól egészen 120 vagy 150 wattig DC-DC konverter. Hát azokkal azért már lehet játszani, mondjuk 60 watttól fölfele már akkor a hűtőborda, hogy akkora, mint egy ilyen boxmod, tehát nem látnám értelmét. Meg is jött a link, köszönöm szépen. Szóval azoknak nem látnám értelmét, mint ahogy ezeknek a 100 wattosoknak is. Én inkább azt mondom, hogy a lustaság, vagy az vezethet oda, hogy valaki ilyet akar, hogy nem ért ahhoz, vagy lusta ahhoz, hogy egyszer eltököljön mondjuk egy fél napot azzal, hogy megteker mondjuk egy 0.16-os, egy 0.2-es, egy 0.25-ös, 0.32-es, akár még 0.4-es is legyen az is benne. Tekerjen meg mindegyiket ugyanolyan ellenállásra, és nézze meg, hogy az milyen gyorsan izzik föl. Ezekkel a wattokkal kompenzálják ezt az emberi lustaságot és hülyeséget. 100 watt föltekerem a picsába a kerítésdrótom alatt, és akkor gyorsan föl fog az is izzani. Uh-huh. Igen, ez a kerítésdrót szindróma, ez ilyen. Lejjebb akarunk menni az ellenállással, mert hű de frankó, amikor LR-be megyünk, és ha még lejjebb megyünk, akkor még jobb. És lejjebb már csak úgy lehet menni, hogyha növeled a húzal keresztmetszetét. De ha növeled a húzal keresztmetszetét, egyre több wattot kell belepakolnod. Minél vastagabb a húzal, annál több felesleges energiát pazarolsz el arra, hogy felmelegítsd
csak pusztán a tekercset, a fémet, anélkül, hogy bármilyen pároloptatást végeznél. Az egészséges egyensúlyozója 0,3 környékén van meg, amit még egy 15 wattos készülék is tud de jó kezelni. Hallani a füleimnek. De ez a maximum, amit igazából javaslok. Akik kimondottan sportszerűen akarnak cloud chase-en, és ezt a sportot, ezt most nagyon tessék idézőjelben érteni, azoknak is azt tudom mondani, hogy egy 30 wattos mód bőven elég, sőt még sok is, egész egyszerűen 0,42-es húzallal dolgozzanak, semmi többel. Fél milliméter keresztmetszetű húzal fölött kezdődik az, hogy kezdünk öngyilkosok lenni. És akkor még nem beszéltünk az ilyen twisted, meg klepton, meg egyéb módszerekről, amik tovább növelik a tehetetlen fémtömeget a kazánban, ami megint csak az én eredményező. Én azt már rég megfejtettem egyébként azokat, és pont a coil porn csoportban van egy figura, aki egyébként, hála Isten, egy gyönyörű makroobjektívvel, nem az objektív gyönyörű, hanem ami képeket csinál vele, tehát gyönyörű képeket tud csinálni a tekerésekről, és tényleg baszott jól néznek ki. Csak elfelejtjük, hogy mondjuk azt a... Én mindig tűzgomnak hívom, vagy elsütő billentyű a fegyverről, ezt már megszoktam. Tehát nyomja az elsütő billentyűt, vagy a tűzgombot, és ő nyomja 4-5 másodpercig, mielőtt fényképezne, ezt senki ne felejtse el. És véleményem szerint azért vannak benne ugye a vékonyabb húzalok is, hogy ez egy pici boostot, egy pici lökést adjon a bazi vastag fedő húzalnak, vagy annak, ami igen, a közepén a magban van, és hát életetekben nem láttatok még ilyet, hogy van egy 0,4-es kerítés drót, párhuzamosan megtekerve egy 0,3-as kerítés drót, ami kleptonban rá van tekerve a 0,16, és emellé még össze van sodorva két darab, mondjátok mi az alapos, olyan rég használtam. Ribbon. Két darab ribbon összesodorva, kalapáccsal ellapítva, és megtekerve harmadik menetnek. Gyönyörű. Négy fajta átmérő egy kurva kazánban. Annyira fölösleges. Szép, szép. Szó se róla. Kurva szép mutató. De világítani akarsz, vagy cigarettázni? Na, a másik, amire ugye ezzel kapcsolatban ki akartam lukadni, az egy dolog, hogy milyen bazi lassan fűt föl, csak aztán, mikor te elengeded a gombot, mert neked már elég, akkor az még mindig fűteni fog. És igen, az egy dolog, hogy még mindig fűt, és az gyakorlatilag ott már nem használod az aksidat, viszont ott van még a vivőközeged, a vatta, vagy a cellukotton, ami esetleg már épp határon van akkor, mikor elengedted a gombot, és még mindig forró a húzal, és tovább párologtatja, és jó esélye meg is égeti a francba. És láttunk már róla videókat, hogy milyen csúnyán tud égni mondjuk a cellukotton, ha száraz. Mert az egy pillanat alatt el is tűnik gyakorlatilag. Tehát én... És ha abba hagyod a szívást, ki is gyulladhat a francba a kazán. Igen, igen, mert nincsen hűtésed, aztán igen, csodálkozik, hogy forró a kazán, pedig hát alig nyomja, alig szívja. Na ezért... Igen. Ez van benne. Mi van benne a szigelejében? Ja, a jihi. Aha. Jihi. Ugyanaz. SX330. A 350 az jó, de a 330 az szerintem csak parasztvakítás. De mindegy, ez az én szakmai véleményem. Viszont legalább nem úgy néz ki, mint egy flaska. Hát azon konkrétan beszartam a röhögéstől. Ez a vapor flask, vagy flask, vagy tehát ez a flaskának mondjuk, flaska, ugye, igen. Ami ugye a inkzsebben elfér, és normális esetekben 10 évvel ezelőtt a bácsi még a rövidet itta belőle. Itt egy DNA elektronika van benne, és elektromos cigaretta, könyörgöm, mekkora dizájn. Uh-huh. Szép is maga. Ahogy nézem egyébként ezen, Feddedi 5-10-es csatlakozó van, tehát rugós a középérintkezője. Nekem kicsit fura a kijelző tájolása, mert ha nem így lenne, akkor talán még kisebb is lehetne, de nagyon kis, meg hogyha kazán tekersz rá, akkor nyilván nem ilyen szép kompakt, meg ahogy nézem, ez a kisebbik Feddedi csatlakozó, ez bőven a 22 alatt van, tehát ez a készülék szélessége olyan, mint a mondjuk a Kaifun,
akár még szép is, jó is lehet, bár nem igazán látok több képet, és ez is csak ilyen mockupnak tűnik nekem, tehát nem is biztos, hogy ez igazi, csak le van renderelve. A fene tudja, nem látszik más, csak az elsütő gomb, és nem látom, hogy hol állítana teljesítményt az ember. Lehet, hogy a másik felén van, vagy fene tudja. De szép. Igen. Simpsonék már megcsinálták, hogy egy klasszikust idézzek. Volt ez az iDrink nevű készülék, nem tudom, emlékeztek-e rá. De Scott Bonernek még a fogai nem voltak megcsinálva, azt hiszem, amikor ezt tesztelt, de nem vagyok benne biztos. Ez egy olyan jó, ez egy idővonal, hogy Scott Bonernek még nem volt jó a foga. Így van. iDrinknek hívták a jószágot. Roppant érdekes, az is ilyen flaska jellegű történet volt, és kartót kellett a tetejére tekerni, vagy valamilyen féle. De hát ez csúcs, tényleg. Automata történet volt, mindenféle szabályzás nélkül, de nem tudom, valahogy ugyanebben a kategóriában esik nálam, mint az a flaskás történet. Egyszerűen oké, lehet, hogy a kezedben úgy viszonylag tűrhetően fogható, de hogy kívülről, ha hülyén nézel ki, az hódzi el. Igen, azt is el kell képzelni, hogy dolgozik az ember vele, dolgozik, hát hogy mutat a kezében, mikor szívja a történetet. És én már nem ismerek semmit mondani, mert aztán már lassan már a Doom-nak a legújabb verziójához hasonlítjátok azt a boxot, amin már hónapok óta dolgozunk, de végre talán olyan fázisba kerültünk, hogy sikerült kihozni egy életképes doboz verziót, és most már tényleg csak a bele van hátra, minél kevesebb gabronizálóval, lehetőleg nullával, és gyakorlatilag ennyi. Nem flaska formájú lesz, de szerintem kézbe simul majd a történet. Gyerekzár lesz rajta? Hát olyan biztos nem, mint azon a gyerekzáros. Szerintem így elmész egy ilyen buliba, visszel magad a 5 ilyet, lezárod az összes üveget számzárra. Igen, és utána ordítasz egy hangosat, hogy srácok, itt vége a bulinak is, elmész. És aztán végig kergetnek az utcán. Hát ez nagyon komoly egyébként. Ez óriási ötlet. Nem tudom egyébként, hogy a túróba tud ez működni, hiszen a linket majd berakjuk, az eBay-en van egyébként fönn történet, hogy ezt rárakod, a kupaknak az alja egy picit kilóg, tehát ott, mintha meg tudnád fogni, de egy 4 számjegyű számzáros történet, és nem kicsi, tehát 4000 forintért mondjuk el tudod zárni a gyerek elől a szeszt. Én azért gondoltam ezt berakni, hogy ne mutassuk meg az uniós törvényhozóknak, mert elő fogják írni ezt likvides üvegre, és akkor igen-igen drága lesz a szórakozásunk. Minden 10 millis üvegre egy. Minden 10 millis üvegre. Hát az óriási lenne, a 1000 forintos likvidre még egy 4000 forintos számzárost rádobni. Csodás ötlet. Adjuk itt a tippeket. Így van. És hogy álltok az illemtannal? Nem tudom, olvastátok a Facebookos csoportban a hol szabad vépelni, hol nem kérdés körüli. Az hihetetlen. Indián táncot. Egy ilyen vitaindítóhoz 120 hozzászólás keletkezik. Én nem vagyok benne ebben a csoportban, és pont ezért nem is látom, mert zárt csoport, tehát szerintem még a nevét sem mondjuk ki, mert aztán itt elragadtatja magát az ember, hogy milyen iszonyat sikeres, hogy a mi podcastünk hallgatói, a több mint 4-5 ezer ember hirtelen beregisztrál a csoportjába, aztán nem lesz ideje a munkára, mert csak ezeket kell jóvá hagyni. De szóval tényleg... Csak ez megint az a dolog, hogy tényleg az ember ott ül a számítógép előtt, arra van ideje, hogy beírja a kérdést, de arra nincs ideje, hogy utána járjon. Hát ez a sajnos... Én mindig ilyenkor a Let me Google that for you-t linkelem be, hogy de nem, sajnos az ilyeneket nem jut el az agyukig, hogy miért. Múltkor rá is kérdezett valaki, hogy tök jó, de előtte várni kellett 5 másodpercet, mert valami videó így ment jobbra-balra, meg az egér magától közlekedett, és utána jött csak be a link. Hát igen, mert hülye vagy ahhoz, hogy
És direkt ugyanazt a kérdést beírtam neki így a Google-be, amit föltett a fórumon, nem cigis fórum, tök mindegy másik fórum. Beraktam a Google-ba, Enter-t ütöttem, és kijött az első találat. Ennyi kéne csak, nem több. Igen, de tulajdonképpen a történet tanulsága az, hogy ha nem vagyunk benne biztosak, hogy adott helyen elővehetjük az elektromos cigarettánkat, akkor kérdezzünk már meg valakit, ha nagyon muszáj, de lehetőleg, ahol egyébként nem dohányoztál volna előtte, amikor bagóztál, ott feltétlenül nem kell előkapni a vaporizátort se, ha egy mód van rá. Hú, én pont most ugye a héten jöttem haza Olaszországból, tanulmányúton voltam, idézőjelbe, nyaraltunk a családdal, de nyitott szemmel jártam, és kerestem az ottani vépelési lehetőségeket és beszerzési forrásokat. Sajnos ott is azt láttam, ami itthon, tehát a gagyi az mindenhol ott van. iClear a polcokon, ezek a ego méretű használhatatlan valamik, és csak ezek kizárólag kirakva. A csinos olyan, hát olyasmi is lehetett szerintem, mint amit Fifik a pár adással ezelőtt bemutatott, az egyszer használható, eldobható történet, de inkább jellemző volt az, hogy olyan csúnya konfigokat rakott össze a kis csaj, direkt ott álltam, hát hála Istennek nem volt nálam az enyém, de összerakott egy egóra neki egy iClear 30-est, és így a csávó így próbálgat, fú, jön a füst, ja, jön, olyan bután néz ki, bazd meg. Na mindegy, hát ott... Gicses motyókat akarsz látni, szívesen látlak, komolyan itt Angliában is, mert ami itt megy, az néha kritikán alulik. Az érdekes volt egyébként, hogy likvidben valami borzasztó igénytelenek. Tehát mindenki jön ezekkel az olasz likvid, meg a bánfasza, de én a másik alkalommal bementem, és nem mondom, fiúk, mi volt nálam. De a színe piros volt. De a színe piros volt, és málna. És a tájfunban durrantottam éppen, bementem, na mondom, végre egy kis kuriózum, valamit sziporkázok én ott neki, és mondom, mutassam már valamit. Dobálja az ízeket, ez milyen jó, meg az milyen isteni. Rárakom, szívom, hát fiú, ez jó, csak arra nem emlékeztet, ami egyébként állítólag. Hát, de nem erősebb ízt kérek, hát nem érzem. De milyen erősebb, nem tudja elképzelni, hát ez tehát ízre mondtam az erősebbet, mert ilyen hatosakat kóstolgattam. Nem mondom, gyere, kóstold meg ezt. Megkóstolta a Mystic-et, hát oda volt meg vissza, hogy hát ez valami unbelievable, hát mi ez, honnan van, és hú, milyen intenzív. Na hát mondom, ilyet keresek nálatok, macskazabáló. Hát mutass már valamit. Hát és akkor így rendesen így szarul érezte magát, láttam, hogy majdnem tördelte a kezét, hogy ne haragudjak, de ilyesmiük nekik nincs. És jó, oké, semmi baj. Azért jót beszélgettünk, na szia, szegénykém. A hedonista, az életet két kanállal habzsoló olaszoknál nincsenek ízes likvidek. Ez teljesen... Voltak, csak... Visszatérve erre a metró... Metró volt ez, vagy... Igen, a metró. Hogy Norvégiában például betiltották a vépelést is a vasútállomásokon, tehát nem csak a cigarettát, hanem a vépelést is. És az egyik véper írt nekik egy levelet, hogy ugyan magyarázzák már meg, hogy miért. Tehát, hogy mi volt az indok, hogy a tiltásba bevették az e-cigarettát is. Erre azt írta vissza a vasútársaság elnöke, hogy azért, mert nem ismert az, hogy a másodlagos dohányzása az e-cigarettánál káros vagy nem. És a srác az nem azt írta vissza, hogy na de ember, hát vannak már erre azért kutatások, meg egyáltalán így gondold végig az egészet, hanem meg volt rajta lepődve, hogy ez még mindig milyen szarul áll ez a téma egyébként. Én visszakérdeztem. Nem volt akkor. Én visszakérdeztem volna, hogy azt hallottad, hogy a túlzott szénhidrát bevitel is káros az egészségre, akkor ne lehessen a vonaton enni se. Hát, amit ugye tipikus magyar mentalitás, hogy ahogy elindul a vonat, elkezdünk kajálni, hát azt se lehessen akkor könnyen. Hát és ugye a passzív csokizabálás, nézed, és te is megkívánod.
Na, Hát az milyen ártalmas, érted? Vagy a passzív ivás. A Tibi atyát kéne megkérdezni. Hát passzív ivástól rosszabb nincsen, én azt csinálom folyamatosan. Az ivásról jutott eszembe, utolsó nap bementünk egy étterembe, és annyira hiányoztak a magyar ízek, tehát én tengeri herkentjük, azok maradjunk meg a három lépés tisztes távolságnál. Pizza, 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 pizza. Na mondom, valamivel dobjuk már föl ezt a sort, és fröccsöt iszok hozzá, srácok, kemény leszek, mint Tarzan sarka. Oda jött a felszolgáló, picit szerintem hallotta, megismerte a magyar beszédet ott az asztalnál, és már rágyúrt a jatra, szép lányok, szép lányok. Na, mondom, fiú, jó helyen kezdett, de nem veszük be a dumádat, mondom, hozzál nekem egy fröccsöt. Tudod, mit jelent a fröccs? Néz. Mondom, fröccs. Szóda és bor. Ah, spritz! Hát ne, nem, nem akarok aperol spritzet inni, ez a pesgős, anyám kínjás, valamilyen likőrös szar. Mondom, ilyet hozza. Jó, de az náluk csak sima spritz, és már ott abban a pillanatban annyira röhögött, hogy konkrétan hogy előre dőlt az asztalra, letette a fejét, és verte az asztallapot, hogy hát én spriccet akarok inni. Kihozta a fröccsömet. Nem tudom, láttátok-e a képet? Volt benne, én láttam. Volt benne narancs, és két roppant feminin szívószál. Hát mondom, fiú, hát fröccsöt, narancs, szívószál, hát honnan jössz, te melyik bolygóról? Na, úgyhogy ez volt az élményem a bebaszás vonalon mozogva. A passzív... Szereket hazai ízek. Na, hát így. A narancsot kivettem, úgy még egy picit menthető volt a történet, de hát mondom, hogy egy rohadt fröccsöt nem tudok meginni. Borzasztó. Képzeld el, amikor, hogyha jó lecsót kértél volna, megkapott szívószállal. Csórikáim. Haláli. Úgyhogy ezért lennék kíváncsi egyébként. Angliában már voltam párszor, de akkor még nagyon nem vépeltem. És kíváncsi lennék az ottani. Tényleg, tényleg. Hát mesélj nekem. Nincs benne a show notes-ba. Vape Fest. Uh-huh. Ott voltál? Nem, dolgoztam. Hát ezt nem hiszem el. Ez egy rövid mese hát volt. Igen. Csak a kiválasztottak mehettek a cégtől. Brenyóék voltak nyilvánvalóan, illetve a srác, akivel dolgozom, a jelenlegi shop manager, és állítólag haláli buli volt, rengetegen voltak, az idő volt a kellemetlen, az időjárás, mert elég sok esőt kaptak a nyakukba, de van egy elég kellemes videó összefoglaló, majd előkeresem a linkjét és átküldöm. Igazából nagyon sokféle juice-zal lehetett találkozni, ami itt kint elég népszerű, például a tea juice, vagy ugye ott volt ugye a Mystic például, kint volt, hogy is hívják őket, Alchemist, vagy... Na, mindegy, nem vagyok annyira képben még ezekkel a levesekkel, de minden nevesebb folyadék készítő képviseltette magát, és free sample-öket osztogattak. És úgy néz ki, hogy jók a visszajelzések igazából. Mert már most így jók a visszajelzések, az a Mystic-re jók a visszajelzések? Nem, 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 nem. Magára az egész rendezvényre, hogy a civilek részéről, tehát pozitívan áll hozzá a nem vépelő közönség is ahhoz, hogy mi létezünk. Ott mennyien voltak egyébként a feszten? Mert én ilyen előzetes becsléseket hallottam, hogy... alsó hangon 10 000 ember volt az, akit vártak, tehát itt ne tévedjen el senki a soproni találkozó, mit tudom is én, 40-50 embere után, aki feliratkozott a programra mondjuk, kint azért... Szombaton 50-en biztos, hogy leszünk. Na, szombat 50, 500, 5000, és akkor ez csak két nagyságrend. És akkor még csak 5000-et számoltam, tehát ez tényleg igazak ezek a számok, hogy ott ekkora ember mennyiséget meg lehet mozgatni egy ilyen fesztivállal? Teljesen elképzelhetőnek tartom. Nem tudom, nem rendelkezem adatokkal arról, hogy mennyien voltak, de mindjárt belinkelek egy aprócska videót. De addig én megkérdezem, minek tartunk téged kint London vagy Angliába, hanem azért, hogy ott ilyen híreket szolgáltas? Erről nem nyilatkozhatok. Persze, a rétinégert mindig ott hagyják a boltban.
Na, megkattintom ezt a linket, Most mit tud? erre nem mondhatok semmit, csak annyit, hogy bólogatok egy picit. Igen, a réti néger ott maradt a boltban. Várjatok, a hangot kikapcsoltam, aha. Fú, de szar idő volt. Nem, itt van jó idő is. Hát ez kurva nagy. Ez a brit nyár, ez ilyen egyébként, tehát anélkül nincs hőség, hogy ne jönne mindjárt egy nap három zivatar. Ez itt így működik, máshogy elképzelhetetlen. Eszközök voltak? Hogyne, hogyne. És a tombolán is elég komoly nyereményeket sorsolgattak ki. Volt például ez a kétóféle marok mod, ami valami 175 fontba kerül. Azért az kemény már, mikor a nyitott sátor, na, ott a spanod is bevágva. Tehát az kemény, mikor a két oldalról nyitott sátorban sem lehet látni a gőztől. Így van. Hú, hát ez nagyon metál. Itt a cloud chasing az valami iszonyatos módon terjed, mert mindenki veszi a hülyeséget. Nem is tudom, ha meg kéne számolnom, hogy hányan jöttek be a boltba, úgyhogy, mert a haverom vett egy olyat az eBay-ről, aminek az alját nyomod, és akkor a füstöt nyom, mint az állat, mindenféle fogalom nélkül, hogy olyat akar, vagy csak így bejön, nem mond semmit, még csak nem is köszön, oda megy a vitrinhez, és rábök a Panzer és a Stiller kombóra, most mondtam valamit, például a kokáért, vagy az omegára, akkor meg elképesztő számokról lenne itt szó. Tehát itt valahogy mindenkit elbűvöl ez a hatalmas gőz, és ez a diliük. Hú, azért kemény, nézem itt a tombolát, itt nem három szelvény volt benne. Bizony. Jó, mondjuk itt tényleg nem látok 10 000 embert hirtelen, de mondjuk egy lovi pályának tudnám ezt az egészet fölfogni, és föntről hát egy 4-500 ember lazán ücsörög ott, és várja a tombolát, kemény. És várja a tombolát, és a többi az még ott lézeng a sátrak között igazából, mert ez csak a tombola nyilván. Azt nézem, itt van, ott a kollégád is. Nyert valamit? Igen, 300 font értékben mindenféle modokat, meg egyéb apróságokat. Hát az azért nem kevés. Egy 175 fontos kétó modot, speciál pont ők nyertek meg. Nem hiszem. Na hát akkor itt kitettek magukért a kereskedők is. Ajaj, elég rendesen. Mindenki oda tette magát, ahogy kell. És mondom, a véperekről is csupa jó visszajelzés volt, tetszett nekik a dolog, és hát a civileknek is bejött ez az egész. Krisztián, te jössz Sopronba? Állítok valami. Ez még kidolgozás alatt van. Ez nagyon diplomatikus válasz volt. Aki jön Sopronba, az ingyen pólót kap. Breaking Vlad, óriási. Csak szólok. Sabon Vapers, külön pulcsi, összefosom magam. Pólót? House of Feature pólót? Nem. A bal mell részen a Vaper találkozó 3.2014 Sopron, a hát részen pedig az FV logója lesz látható. Nem tudom, ehhez hozzájárult-e a Krisztián, de hát, maradjunk abban, hogy hozzá is. Most akkor. Már igen. Most már igen. Fú, te durva mennyiség. Hát, sír a lelkem, hogy nem tudtam ott lenni. Breaking Vlad, hát ezen megint meghaltam. Hát ez nagyon nagy. És ha mozgássérültek, vakok, dobozból a likvidet dobálják az embereknek, óriási. A mozgássérült, ez egy vicces fickó volt egyébként, amit általában megszoktál ezektől a mozgássérültektől. Hello, itt kerekesszékhez vagy a kötve egy életre, mit tudsz nekem ingyen adni? Nem. Ez a fickó körbe gurigázott az egész terepen, és osztogatta a levesét, meg a mindenféle cuccokat, amiket így össze-vissza szedett. Ott a brenyó is. Arc. Ott a brenyó is így van. Ho-ho! 1.55 környékén. Nagyon nagy. Igen, ez a szar, hogy megrendez az ember egy ekkora vépfesztet, és aztán jó a sátorban, pont leszarja az ember, hogy milyen idő van, de aztán a pocsolyát kell kerülgetni. Igen. Jó, hát Britannia az Britannia, ez van. Igen, ezek hozzá vannak szokva, nem zavar. Rómaiak se szerették annyi. Fiataltól idősig, nő, férfi, nagy gőz, kis eszköz, fú, rengeteg likvid. Igen, volt olyan cég, csak egy cég 48 liter lőttyöt vitt ki.
Ha Gergő az beletankolhatta volna 300 wattos füstképzőjébe. Hát igen. De ebből kimaradtunk. Én kimaradok Sopronból is. Költöztetés lesz, úgyhogy sanyarú az én sorsom. Nem baj, Charlie, az emlémálnát fogunk szívni. Nem tudtok olyan jó málnát szívni, mint amit én szívok. És olyan jól szívni. És olyan jól. Hát, málna szívó versenyt rendezünk. Most szerintem egy ilyen, hát egy 8-10 milli most így eldurrant így a beszélgetés alatt a Pelzóban. Gyerekek, ez egy ilyen bicikli. Pelzóval lesz a probléma. Sokat fogyaszt. Igen, az van, hogy nem tudom, de majd írok is Kuzinak, hogy itt valahol szivárog el, mert nem indokolt a levesfogyasztás. De valószínűleg egy másik dimenzióban, mert kétlem, hogy tócsa áll alatta. Igen. Teret és időt ugrik a levesem. De málnám, hogy tényleg nem lesz. Nem. Tajfunkból se. Tehát senki nem akarja nekem elhinni addig, amíg meg nem kóstolja. Megy a savazás, megkóstolta a mújó is. Akárki megkóstolta, mindenkinek íz lett. Így volt? Nem. Ez lényegtelen. Jaj, te maradjál már, olyan likvidet kevertél nekem, hogy még olaj is van benne. 31 likvidből kevertem ki. Jaj, Istenem, ne. Az teljesen jó az. Itt már most rosszul lettem a 30. Lehet, hogy Blacky azt nem olvasta, de van olyan kereskedő a fórumon, aki valami nagyon kuriózumot 31 likvidből összekevert. Igen. Az egy igazi gurman. Nekem még ezt tanulni kell. Az ágyas likvidben most azt hiszem 6 féle dohányos van. De az Sopronra be fog érni. Csalogatóan hangzik minden esetre. Gondolom mégse fogsz menni Sopronba. Tehát bármennyi csalogató. Te nem jöttél el nyaralni? Vagy csak brenyóékat láttam nem Angliában? Nem, én maradtam. Megmaradok is. Már megint a réti néger. Nem baj, októberben megyek, Blacky. Igen? 10 napra, igen. Lányodhoz Londonba? Aha. Milyen messze vagytok Londontól? Hát elég messze, olyan 140 mérföldre. Ó, nem. Ne idegesítsetek ezekkel az elég messze dolgokkal. Én hazafele levezettem egy seggel 880 kilométer, tehát ez a 160 mérföld, ez nem távolság. Jó, neked nem, de na, szóval Londonhoz képest azért odébb vagyunk erősen. Igen, lehet, hogy a lányát látogató hétig, nem szeretne 160 mérföldet. Mérföldet utazni. Csak azért, hogy bemenjek. Oda menjek a vitrín, az azt megkérdezem, hogy az Nem, csak azért, hogy oda menjél, és mikor a boltba így nyitnál be, akkor azt látnád, hogy ki van írva, hogy mai nap szűnnap. De hát én itt vagyok. Sorry, ez van. Igen. Neked sem. Ki ez, aki ilyen vadul gépel? Mikor vagytok zárva? Csak vasárnap. Hétfőtől szombatig nyitva vagyunk, reggel 10-től este 6-ig. Az szép. Úgyhogy a viszonylag elég komoly időintervallumot fed le a nyitvatartás. Azért, hogy mindenki betaláljon, még az is, aki 4-ig vagy 5-ig dolgozik. Úgyhogy, hát igen. Igyekszünk. De ott is úgy van egyébként, mondjuk, mint Ausztria, Olaszország, most ez volt szemem előtt, hogy van egy darab szűnnap a héten, és akkor ott aztán minden bezár, és a fűs Nem feltétlen. Elő. Nem feltétlen. Itt azért vannak dolgok, amik vasárnap is nyitva vannak, sőt, mi is nyitva lehetnénk vasárnap, de azért egy nap szeretnék itthon is lenni. Hát ezt megértjük. Igen. Hát annyi hülye után hallod. Nem is tudom, hogy tudsz még beszélni. Ledolgoztál egy napot a sok idiótával. Hozzá vagyok szokva alapvetően. Szokja a nyelvet. Tudod, azért megint más magyar idiótával beszélni, meg megint más angol idiótával beszélni. Lehet, hogy ott is van olyan, aki megkérdezi, hogy hány összetevőből áll ez a likvid. Csak 10, akkor ez valószínűleg szar. Nem, hál' Istennek itt azért belátják, hogy minél kevesebb szajré van benne, annál jobb. Természetesen olyan titkokat nem tudunk, és nem is akarnánk elmondani, ha tudnánk se, hogy mi az, ami az ízesítő anyagot adja.
úgyhogy tulajdonképpen csak a fő alkotóelemeket, a nikotint, a propilengékot, a glicerint, illetve az aromát szoktuk említeni, és ezzel mindenki remekül ki van békülve, és meg van nyugodva. Kihagyod a szeretetet. És a szeretet. Jó, majd megkérdezem a Mystic Petit, hogy pontosan hány százalék szeretet kerül minden egyes flaskába, mert azt nem Mystic Petit kell megkérdezni, hanem hát a... Hát ő nagy, nagyba csinálja, tehát ő a hordót ölelgeti. Nem így egyesével. Nem így egyesével, a hordót. Azt Kozsót kell megkérdezni, ő az, aki szíve minden szeretetével énekli el a dalt, tehát ő az, aki ilyenben segítséget tudna nyújtani. Mystic Peti csak ja, nagy Istenem. Üzemben csinálja. És ma se beszéltünk Poncsóról. Na mindegy. Hát, hogy is mondjam neked? Nem mond se, hogy... Inkább nem mondom se, hogy... Nem mond se, hogy... Aki a sorok közé lát, az tudja, hogy de. De egyébként van, aki a folyamatosan visszatérő poncsózást várja folyamatosan, és mondja, hogy óriási a geg, a másik pedig értetlenül áll a helyzet előtt, hogy ő már adások óta hallgatja, hogy poncsó, poncsó, és mi van már, mert tök szar, hogy nem tudja, hogy mi van. Még várja egy pár adást szerintem. Addig viszont Atya Úr Isten, megint egy long term projekt volt, 1.41-nél járunk, úgyhogy szerintem szüljük meg, hogy a jubileumi 26. adásnak mi legyen a címe. Ez még már... mielőtt ezt megszüljük, azért tegyük hozzá, hogy továbbra is keressük a magyar megfelelőjét az elektromos cigarettának, illetve a helyesebb kifejezést erre, úgyhogy várjuk a pályaműveket továbbra is. Hova is, Charlie? Szerintem jöhet nyugodtan a... Most megfogt. Na hát, a fenébe. Szerintem, az nem volt beszámozva. Szerintem jöjjön tökre a bejegyzés alá majd. Az a baj, hogy én látom azt a 2-3-4 embert folyamatosan kommentelni, és nagyon jól esik, hogy az esetleges hibákat kijavítja mondjuk Danger Call, vagy bárki más, de felhívnám a figyelmet, bárki odaírhat, és ha kérdése van, azt is beírhatja, ha hülyeséget mondtunk, azt is beírhatja, mondjuk... Ilyet még nem mondtunk, tehát a nulla lenne a sorok száma, de ha valamire kíváncsi, vagy hogy hogyan lehet 0,008 ohmra tekerni, azt is szívesen elmagyarázzuk neki, vagy nem. Az lehet küldeni hozzám. Persze, persze, tanulmányútra a repülőjegyet állja a Evapor csapata. Nem feltétlen, elég, hogyha privátban megkeres, hogy jó kiosszam. Az is lehet, én már a privát ahhoz üzenet... repülni se kell. Én már a privát üzenet lehetőségét a fórumban egyéb hasonló okok miatt letiltottam, aki akar, megtalál máshol is. De igen, tehát oda kommentbe jöjjön a bejegyzés alá nyugodtan, hogy mire gondoltok, mi lenne a jó magyar neve. Egy ilyen horderejű kérdés, ez csak megérdemelne egy saját infrastruktúrát, vagy valamit, egy űrlapot, legalább egy Google Docs formot, vagy valami. Az nem jó, mert akkor az idióták beírnának mindent, tudod, mint a hol találkoztál először elektromos cigarettával, szemben a kocsmában két cigány, nem, két zsidónál két láttam. Zsidó. Nem olvastad? Ja, persze, hogy nem, hát azt te nem láttad. Nagy Mátya, nagy seggiző. De igen, igen, a seggiző Matyi volt. Igen, vagyok. És ő azt mondja, hogy valóban két zsidónál látott először ilyet. Úgyhogy őket, vagy és őt... egyből tudta, hogy ez csak okosság lehet. Igen, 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 ez kóser cucc. De tényleg, hát én nem tudok mit elképzelni neved, de pont ezért hát, ha valaki sokkal valakinek jobbat így kitalál, mert ez az e-cigaretta, ez tényleg... Annak idején, hogyha emlékeztek rá, akkor a villanypára nevet, neki neked tudnod kéne, hogy ki találta ki. Tudom, itt ő mellettem. És álmomban nem jutott volna eszembe, és milyen hihetetlen jó. És hát egyébként találóbb, mert nem én akarom... Most leadom a nevezésemet itt. Na mondjuk. Majdnem élő adás. Pára pippantó. De most komolyan, tehát a cigarettához nem tudnád hasonlítani mondjuk azt a modot, amiben egy akkora aksi van, mint az ujjad. Tehát ez már rég nem...
Valamikor az elején valóban elektromos cigarettának is lehetett volna hívni, de nem tudom. Ez Azóta már. mindegy, ez egy olyan never ending story, mint hogy a feleségemnél még mindig, hogyha a lakásban sokat szívom, akkor a még nem elég, után közvetlenül a... Sopronba viszont várjuk az ország likvidjeit. Tehát aki Sopronba jön, az mindenki hozzon magával egy ország likvidjét, mert azt ki fogjuk ott sorsolni. Nem sorsolod, hanem megválasztják, mert a kis, nem a közösbe dobja be senki a likvidjét, hanem pályázik a likvidjével az ország, vagy az év likvidjére. Én kaptam egyet a Matyitól, és nem adtam oda neked a találkozón, és ez direkt nekem gyártotta, hogy ha nekem ízlik, akkor odaadja neked. Egy jó kis kávés dohányos íz volt. Szerintem próbára érdemes egyébként a történet. Tehát akkor még egyszer elektromos cigaretta magyar neve, és a nemzet likvidje 2014. Sopron, ha valaki megy, akkor juttassa el ott, ha pedig nem megy, akkor a Dóci Géniuszhoz juttassa el a Villanypára Egyesület posta címére, az pedig nyilvános, de ha nem, akkor azt be fogjuk írni az adásmenet alá. Nem úgy mondtam, hogyha tudod, lusta lenne a Google-ben keresni, akkor... Ja, Facebook oldalon is fönt van, illetve az Egyesület oldalán is fönt van, de ha jobban szeret jegyzetelni, akkor 6766 Dóc Petőfi utca 9. Vagy 10, ezt még nem áruljuk el. Szerintem elég annyit ráérni, hogy Dóc ide találtál. Hát ne, úgy, hogy Dóci Géniusz. Dóci Géniusz, úgy még inkább ide találtál. Úgy még bélyeg se kell rá. Bélyeg se kell rá. Kihozzák félelemből. Ingyen viszi a posta. Na, mi legyen az adás neve? Hát... Volt már olyan, hogy hülyék köztünk járnak? Nem tudom. Olyan még nem volt szerintem. Biztos. Majd lesz. Van. Mondjatok ti valamit, mert én... Jó ez a... Jó ez a... Jó ez az a cím. Azt hitte, tehát ezen gondolkozta fél percig, hogy cím. Jó ez a... Jó ez a, jó ez a cím. Cím. Jó, tehát akkor legyen a munka címe, a hülyék köztünk járnak. Így van. És Charlie, hol tűnnek ott a sorok? Jó, milyen sorok? Meg. Azt úgy hívják, segítek neked, MacBook Pro van, két ujjal megfogom, és lejjebb húzom a táblázatot, ezt Windows-os gépnél az úgynevezett scrollozással tudod elérni. Ha lejjebb görgetsz, akkor a 25. sor magasságában láthatod a 26-os munkacímet. Igen, de a 19 és a 22 között hiányzik. 20-21. Hát az... Meg a 13-as is. Kitörlődött. De hát ez egy olyan dolog, hogy ez már a múlté, ez csak nekünk van meg itt, és most már benne van a 26-os is, a hülyék de köztünk járnak. Múltkor így számoztunk el, azt hiszem, egy podcastet írtam. Igen, és mondtuk, hogy mennyire kerek szám, és mennyire 10, és közben az a 11 volt. 11-es volt. Mindegy, ez dobta a gép. Örülök, hogy itt voltatok velünk. Egy élmény volt, mint mindig. Sziasztok. Sziasztok! Sziasztok.